Om Gyānatimirandasya Gyānanjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langaite Girim Yat Kripatam Hambande Shri Gurun Dinataranam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shiva Sadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna, everyone. Hare Krishna mindenki. Welcome back for the continuation of the Bhagavatam series. Isten hozott benneteket a Bhagavatam sorozat folytatásánál. I say welcome back because many of you are familiar faces, although some, I guess, haven't been before. Látok néhány új arcot is, akik még eddig nem voltak. We are continuing, I think the last session was in January this year. Azt hiszem utoljára januárban volt ilyen alkalom. And now we're in the middle of October. És most már október közepe van. How time flies. Hogy repül az idő. And as you get older, it only goes faster, correct? És hogy az ember öregszik, annál gyorsabban megy. So there's some young men in the group, in the room, and yeah, you experience that time gets faster and faster. És hát van itt pár fiatal ember a and szobában, young ladies too. Tehát majd ők is tapasztalják, hogy egyre gyorsabban megy az idő. So yeah, we're continuing now with Canto 4. Folytatjuk a negyedik énekkel. Of the Śrīmad-Bhāgavatam, the wonderful Śrīmad-Bhāgavatam. A csodálatos Śrīmad-Bhāgavatam negyedik énekével. We haven't continued. Well, there's been such a long gap because I've been traveling a lot. Hát azért volt ilyen nagy szünet, hosszú szünet, mert sokat utaztam. I spent almost 2 months in India. Majdnem 2 hónapot töltöttem Indiában. 3 months in America. 3 hónapot Amerikában. But I'm very happy to be back here in Budapest. És nagyon örülök, hogy megint itt lehetek Budapesten. And amongst you all again. És itt köztetek lehetek. And for now my plans involve very little travel, at least for the next few months. A terveim szerint legalábbis a következő néhány hónapban nem nagyon keveset fogok utazni. So right now we're in October. We will complete. I mean, I'm going to come, but before the Prabhupada Marathon, we'll complete the 4th canto. Terv az, hogy még a Prabhupada maraton előtt befejezzük a negyedik éneket. And then I'm hoping that in January, right at the beginning of January, we can begin the 5th canto. És remélem, hogy január legelején kezdhetjük az 5. éneket. And complete it in the month of January in 4 sessions. We should be able to complete the 5th canto. Elvileg januárban be kell tudjuk fejezni az egész 5. éneket. I'm just so grateful to be able to do this. Nagyon hálás vagyok, hogy ezt csinálhatom. Because my services involve working with and studying various different scriptures. Ugyanis a szolgálatomból kifolyólag különféle szentírásokkal kell foglalkoznom. We also naturally give Bhagavatam classes. És természetesen adok Bhagavatam leckéket is. But there's nothing like studying the Śrīmad-Bhāgavatam. De semmi sem hasonlítható ahhoz, hogyha mélyen tanulmányozzuk a Śrīmad-Bhāgavatamot. Śrīmad-Bhāgavatam is really the scripture of all scriptures. Ez a Śrīmad-Bhāgavatam tényleg minden szentírás szentírása. So although naturally we're doing these seminars for the benefit of the devotees. Persze ezeket a szemináriumokat elvileg a bakták javára csináljuk. The first person who benefits is myself. De a legelső személy, aki ebből hasznot húz, az én vagyok. Also you'll notice that there's a change of venue. Észrevettétek, hogy nem ugyanott van most a szeminárium, mint volt. We're in the temple room. Most a templom szobában vagyunk. Here in Budapest Temple rather than the conference room. És nem a konferencia teremben. And the conference room is wonderful. A konferenciaterem az nagyszerű. But there's nothing like the temple room. De ez megint csak, hogyha a templom szobához mégsem érhető. So although it takes a little more setup, ugye egy kicsit több rendezkedést igényel. I may bid to stay in here in future sessions. És hát remélem egy pár alkalomra itt maradunk. The company and mercy of Dāyanitāja Vijaya Gauranga Śrīla És Prabhupada. megkapjuk a Dāyanitāja Vijaya Gauranga és Śrīla Prabhupada társaságát és kegyét. Okay, so as some of you will know, we begin with the prayers of Sanatana Goswami to the Śrīmad-Bhāgavatam. Egyesek közöttek tudják, hogy az egész órát
a Sanatana Goswaminak a Śrīmad-Bhāgavatamhoz intézett imáival kezdjük. In Vrindavan, there's a beautiful, tall temple Vrindávonban van egy nagyon szép, magas templom, on a hill, amely egy hegyen van, and it's a temple of Madan Mohan, és ez a Madan Mohan templom, who's the deity who Sanatana Goswami is worshipping there. és ezek azok a murtik, akiket Sanatana Goswami imád, And these prayers, inspired by Madan Mohan, were written by Sanatana Goswami in the Krishna Leela Stava. A Krishna Leela Stavában a Madan Mohan inspirációjára írta Sanatana Goswami ezeket az imákat. Sanatana Goswami achieved the success of life. Sanatana Goswami elérte az élet sikerét. He got away from his ministerial duties. Megszabadult a miniszteri felelősségeitől. He called sick. Beteget jelentett. Those of you who are working, I'm sure you've done it before, you've called sick. Aki már volt állásban, az tudja, hogy mit jelent az, hogy beteget jelenteni. Even brahmacharis do it. Még a brahmachariknál is előfordul. More often than they should maybe sometimes. Talán többször is, mint kéne. Calling sick. Tehát ugye beteget jelenteni. But what did Sanatana Goswami do with that time? De ezzel az idővel mit csinált Sanatana Goswami? He read and studied Śrīmad-Bhāgavatam for 12 hours a day. Napi 12 órában tanulmányozta a Śrīmad-Bhāgavatamot. 12 hours, that's absorption. 12 óra, az már valami. So, resulting from that, he penned these prayers. És ennek az eredménye, hogy ezeket az imákat énekelte. So we chant these prayers in call and response. Úgy fogjuk, ilyen felelgetősen fogjuk ezeket elmondani. You can study the translations in your own time. És a fordítást pedig a saját időtökben fogjátok tanulmányozni. Sarva Shastabdi Piyusha Sarva Shastabdi Piyusha Sarva Vedaika Satphala Sarva Vedaika Satphala Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Lokaika Drikprada Sarva Lokaika Drikprada Sarva Bhagavata Prana Sarva Bhagavata Prana Śrīmad-Bhāgavata Prabho Śrīmad-Bhāgavata Prabho Kalidvanto Ditaditya Kalidhanto Ditad Vitya Shri Krishna Parivartita Shri Krishna Parivartita Paramananda Pathaya Paramananda Pathaya Prema Varshyaksharayate Prema Varshyaksharayate Sarvada Sarvasevyaya Sarvada Sarvasevyaya Shri Krishnaya Namostute Shri Krishnaya Namostute Madeka Bandhu Matsangin Madeka Bandhu Matsangin Madguru Man Mahadhana Madguru Man Mahathana Man Nishtarka Madbhagya Man Nitsar Madhagya Maddananda Namostute Madananda Namostute Asadu Sadhu Tattayin Asadu Sadhu Tadayin Ati Nichochatakara Ati Nichochatakara Hanamuncha Kadachin Mam Hanamuncha Kadachin Mam Premna Hrit Kantayospura Preman Hitantayospura Granthraj Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai. Okay, so for this course, like I said, we're starting with the 4th canto. Tehát ugye ebben a kurzusban, mint mondtam, a 4. énekkel fogunk foglalkozni. At least my version is in 2 parts. Az én kiadásomban ez 2 részben van. Does everyone have a set of Śrīmad-Bhāgavatam? Mindenkinek van egy Bhāgavatam szettje? You don't have a set of Śrīmad-Bhāgavatam? No. I'll give you one. I'll sell you one, no. Anyway, everyone, course material, everyone should have. There's no charge for the course. A maga a kurzus az ingyenes. The course is free. Az ingyenes. But everyone should have a set of De Śrīmad-Bhāgavatam. mindenkinek kell, hogy legyen Bhāgavatam szettje. You can't read it, you can't study if you don't have it. Nem tudod rendesen tanulmányozni, ha nincsen egyszer. And you may have online. Lehet online is. People use Vedabase, people use so many things. Lehet a Vedabase-t használni, annyi minden van. But there's nothing like having your own set physical books. De azért az nem ugyanaz, mint hogyha megvan a fizikai
készleted. Sometimes devotees ask, are you allowed to highlight? Are you allowed to make notes around the side? I say yes. Néha megkérdezik a bakták, hogy szabad-e kiemelni, a margóra jegyzeteket írni, azt mondom igen. If it helps you to really penetrate the Bhagavatam better, then why not? Ha így mélyebben tudod tanulmányozni a Bhagavatamot, akkor miért ne? Okay, so I'm available for sets of Bhagavatam. Akkor mindenki nyugodtan forduljon hozzám, akinek még nincsen szettje. Not Levi. So there's... he looks very sad, sorry. You can go to Levi, no problem. Okay, so there's also recordings. Vannak felvételek is. We have a YouTube channel. Van egy YouTube csatornánk. So the recordings after a few days of each session will be available on that YouTube channel by the mercy of Māte Prabhu. Máté Prabhu kegyéből ezek a felvételek az előadás után néhány nappal elérhetővé válnak a YouTube-on. We also have slides. Vannak ugye diák is. So they're sent out on the WhatsApp group. A WhatsApp csoportba kiküldtük a diákat. And I think we can also make them available on the YouTube page. És a YouTube oldalon is meg tudjuk osztani. And of course, the recordings are available, but there's nothing like being here. De ez megint olyan, hogy persze meg lehet nézni a felvételről is, de az nem ugyanaz, mint ha itt vagytok. There's a quality of absorption which comes. Ugye ebből adódik egyfajta minőség a megértésnek, az elmerülésnek egy minősége. There's an atmosphere, especially with Dānitai Vijay Gauranga. Itt van egy sajátos hangulat, különösen Sri Dānitai Vijay Gauranga jelenléte révén. There's a real focus which comes from physical presence. Tehát a fizikai jelenlétből adódik egy fókusz. And there's a chance to ask questions. És persze itt van a lehetőség, hogy kérdezzetek. And have more of a discussion on some of the topics. Akkor lehet megbeszélni a különböző témákat. So, just to go through the plan for the coming weeks. Na most az elkövetkező heteknek a tervei a következők. Today is Sunday, the 13th of October, 2024. Ugye tehát október 13-án vagyunk, vasárnap, ugye? And in today's session we will cover the first 7 chapters of this fourth canto. Ez alkalommal a negyedik ének első 7 fejezetét fogjuk venni. So this is Siva and Dakṣa, the Dakṣa Yagya. Ugye ez a Siva és a Dakṣa Yagya témája. It's a very famous pastime, very instructive. Ez egy nagyon tanulságos, nagyon híres kedvtelés. Next week, next Sunday, jövő vasárnap we'll be covering chapters 8 to 12. A 8-tól a 12. fejezetet With vesszük. the pastime of Dhruva Maharaj. Dhruva Maharaj kedvteléséről. This is one of Chaitanya Mahaprabhu's favorite pastimes. Ez a kedvtelés Chaitanya Mahaprabhu kedvencei közé tartozik. Dhruva Maharaj and Prahlad Maharaj, Chaitanya Mahaprabhu would hear these pastimes again and again and again. Ugye Dhruva Maharaj és Prahlad Maharaj kedvteléseit az Úr Chaitanya újra és újra elismétli. On the 27th of October there is a Bhakti Sangha. A 27-én lesz egy Bhakti Sangha. So we won't compete with that. Tehát akkor nem lesz, nem fogunk versenyezni. On the 3rd of November we'll continue. A folytatás november 3-án lesz. We'll cover 11 chapters. Azon a napon 11 fejezetet fogunk venni. It's a stretch. Ez jó hosszú lesz. 13 to 23. 13 to 23 chapters. Igen, a 13-tól a 23. fejezetig. And this is basically all about Prithu Maharaj. És ez Prithu Maharajról szól az egész. His ancestry, how he came about. Az ősei hogy jött a világra. And then his wonderful exemplary leadership. És az ő példás vezetői képességei. These sessions, of course, you can see 11 chapters in one session. We are summarizing. Ugye nyilvánvaló, hogy egy alkalommal 11 fejezetet venni, hát ez egy ilyen eléggé összegezett. In no way do these sessions replace your own reading and studying of the Bhagavatam. Semmiképpen nem helyettesítheti
a részvételetek azt, hogy ezeket a fejezeteket elolvassátok és The tanulmányozzátok. purpose of these sessions is to give a taster, give an overview of the main themes and topics which come up. A célja ezeknek a találkozásoknak az, hogy egy ízt adjon, egy összegfoglalást, And hopefully an inspiration for you to go back and study Prabhupada's purports. és remélhetőleg arra is inspirálni fog benneteket, hogy tanulmányozzátok Prabhupád magyarázatait. There's nothing like the Bhaktivedanta purports. A Bhaktivedanta magyarázatoknak nincs párja. And then finally, 2 weeks later, the 10th of November is a Holy Name Day. A november 10-én Szent Névnap lesz, tehát akkor is azt mi kihagyjuk. And then the 17th of November, on the eve of the Prabhupada Marathon, we will be covering the final 8 chapters. És 17-e vasárnap, pont a Prabhupád maraton megelőző napon fogjuk befejezni az utolsó fejezetekkel, a 24-től 31. Which is all fejezet. about Prachina Barishat, Ez Prachina Barishatról szól, the king, ugye aki király, who is preached to by Narad Muni. akinek Nárada Muni prédikál, Narad Muni gives this allegory of Puranjan és ő Nárada Muni a Puranjan allegóriával magyaráz, and inspires the king to give up his worldly ways and take to devotional life. és ezzel próbálja rávezetni a királyt arra, hogy a világi tevékenységeit adja fel, és elkezdje az odaadó szolgálatot. So, that is a plan for Tehát ez a terv, the coming weeks. ez a következő néhány hétre a terv. Okay, so now I'm just going to summarize very quickly what we've covered so far in this Bhagavatam Most series. először hadd összegezzem nagyon gyorsan, hogy eddig mivel foglalkoztunk. Some of you weren't here. Volt, aki itt volt, Some of you may have forgotten. lehet, hogy van, aki elfelejtette, But this is just a quick rundown of cantos 1, Ez csak egy 2, ilyen- and 3. végig szaladunk az 1-es, 2-es, 3-as éneken. Hold on to your seats. Akkor kapaszkodjatok. So, this is important, and so my purpose again is to make sure that devotees have an overview of the main themes and topics. Tehát, hogy ismétlem, hogy az a célom ezzel, hogy a baktáknak legyen egy átfogó fogalma arról, hogy mi van ebben a Bhagavatamban. So, if I say to Kirtan Ras, summarize the first canto of the Śrīmad-Bhāgavatam, Azt mondom Kirtanras Prabhunak, hogy összegezze az első éneket, then you should be able to say chapters 1 to 3, chapters 4 to 6, chapters 7 to 12, like that. és akkor így fejezett csoportonként meg kell mondani, tudni, hogy mi van benne. Okay, so the first 6 chapters of the Śrīmad-Bhāgavatam, first canto. Az első ének első 6 fejezete, Basically, we're getting a quick summary of the main contents of the Bhagavatam. ez az egész Bhagavatamnak egy gyors összefoglalását adja. How did the Śrīmad-Bhāgavatam come about? Hogyan jött létre a Śrīmad-Bhāgavatam? How was it that this ancient literature, eternal literature, was written down at a certain point? Hogy ez az ősi örök irodalom, ez hogyan került leírásra. How the Bhagavatam, the wisdom of the Bhagavatam was shared amongst individuals on many occasions in the history of time. És a történelem hosszú során hogyan osztották meg a Śrīmad-Bhāgavatam bölcsességét másokkal. And ultimately, why the Śrīmad-Bhāgavatam is such a glorious literature. És végső soron, hogy a Śrīmad-Bhāgavatam miért olyan dicsőséges irodalom. There's a very nice verse, which I chant every day. It's Aradhyo Bhagavan Vajeshatanya Stadhama Vrindavanam Ramya Kachi Dupasana Rajavadvargena Vakalpita Śrīmad-Bhāgavatam Pramanam Amalam Prema Pamartho Mahan Shri Chaitanya Mahaprabhur Matam Midam Tatrapita Narpitaha. So this verse is by Srinath Chakravarti. Ezt a verset Vishwanath Chakravarti írta. Srinath Chakravarti. Actually, some do say that is by Vishwanath Chakravarti Thakur. Mondják, persze van olyan vélemény is, hogy ez Vishwanath Chakravarti a műve. But it's basically describing how Śrīmad-Bhāgavatam is Pramana Mamalam Prema Pumartha Mahan. The goal of Śrīmad-Bhāgavatam is to give prema.
Ugye, és ez lényegében arról szól, hogy a Śrīmad-Bhāgavatam célja, hogy megadja nekünk a prémát. So as we read and study and enter into the verses of the Bhagavatam, Tehát, hogyha olvassuk, tanulmányozzuk és behatolunk a Bhāgavatam verseibe, more and more love for Krishna will develop. akkor az eredmény az lesz, hogy egyre több szeretetünk lesz Krishna iránt. And so this is what we see in the preceding chapters, chapters 7 to 12, 13. We see the love between Krishna and his devotees. Ugye a fejezetek során ezt látjuk, hogy milyen szeretettel van Krishna a baktái felé. This is fully dealt with in Canto 10, of course, Persze ezt leginkább a legteljesebb mértékben a 10. ének fejti ki, which is a real focus on Krishna's pastimes. amely Krishna kezdeléseire koncentrál. But here we get a taster. The love between Krishna and the devotees is so beautiful. De itt is kapunk egy kis ízelítőt abból, hogy milyen gyönyörű Krishnának a baktái iránt érzett szeretete. Uttara, Bhishmadev, Arjun, Kunti, Ezek a személyek iránt. and the residents of Dwarka. És Dvaraka lakói. Krishna leaves Hastinapur and enters into Dwarka. Krishna elhagyja Hastinapurt és bemegy Dvarakába. The ultimate goal of life is to fall in love with Krishna. Az élet végső célja, hogy beleszeressünk Krishnába. We use this term so freely in today's world. Oh, they fell in love. So and so fell in love. Ezt olyan könnyen mondjuk a mindennapi életben, hogy jó, hát beleszeretett, szerelmes lett. And then a short time later, they fall out of love as well. Aztán rövid idővel később aztán kiszeret az illetőből. The goal of life is to fall in love with Krishna. Az élet célja, hogy beleszeressünk Krishnába. And this is what Śrīmad-Bhāgavatam is taking us to. És erre vezet rá minket a Śrīmad-Bhāgavatam. And then ultimately going back to Godhead. És végső soron arra vezet rá minket, hogy visszamehessünk So we Krishnához. see that various personalities, we see their lives, their love for Krishna, and then also how they leave the world. What? We see the lives of various Látjuk devotees, különböző baktáknak az életét, and then also how various devotees leave the world. és hogyan hagyják el ezt a világot ezek a bakták. So when someone is really absorbed in love for Krishna, Amikor valaki ténylegesen bele van merülve a Krishna iránti szeretetbe, then what will they think of at the point of death? akkor vajon mire fog gondolni a halál pillanatában? They'll think of Krishna. Nyilván Krishnára. And in this way, those personalities go back home, back to Godhead. És így módon ezek a személyiségek visszamennek Istenhez, visszamennek As Krishnához. Krishna says in the Gita, yam yam vapi smram bhavam tyajantyanta kalevaram, whatever one thinks of at the point of death, to that place one goes. Krishna mondja a Bhagavad Gitában, hogy amire gondol a halál pillanatában az ember oda kerül. How various personalities live in perfect consciousness. És láthatjuk, hogy különböző személyiségek hogyan távoznak tökéletes tudatban. The Pandavas, Vidura, Bhishmadev, various personalities. Különböző személyek. And then finally, the last few chapters, 16 to 19, is all about Maharaj Parikshit. És az utolsó fejezetek pedig mind Parikshit Maharajról szólnak. He was a wonderful king, very righteous. Nagyon tökéletes, csodálatos király volt, nagyon igazságos. He was a real Raja Rishi. Ő egy tényleges Raja Rishi volt. A great king, Nagy király, at the same time a learned brahmana. és ugyanakkor pedig egy tudós brahmana volt. So very exemplary in so many ways. Több szempontból is egy példás alak But számunkra. at a certain point, somehow by Krishna's arrangement, not the material energy, but by Yogamaya's potency, De egy ponton nem az anyagi energia által, hanem Krishna, az Yogamaya elrendezésével he enters into an altercation with this great sage called Shamika Rishi. Kapcsolatba kerül Shamika Rishi. Altercation, a disagreement, an issue, problem. Okay. Tehát, hogy volt egy ilyen nézeteltérése. And then he's cursed by the son of this sage called Shringi És aztán Shringi, aki ennek a bölcsnek a fia, az megátkozta to őt, die in 7 days. hogy 7 nap múlva haljon meg.
How does Parikshit Maharaj react to this? Hogyan reagált erre Parikshit Maharaj? He's grateful. Hálával. Grace. He has a lot of grace in his reaction. Tehát egy csomó elegancia volt a reakciójában. And he understands that Krishna has come in the form of this Megértette, hogy curse. Krishna jött ebbe a formában. Krishna comes into our lives in so many different shapes and sizes, so many different angles. Krishna nagyon sokféleképpen jelenik meg az életünkben. We want it all to be nice and rosy all the time. Mi persze azt szeretnénk, hogy mindig legyen jó, meg mindig rózsás, minden. Parikshit Maharaj understood that this is also Krishna. Parikshit Maharaj megértette, hogy ez is Krishna. And therefore he left his kingly opulence. Úgyhogy azonnal otthagyta az egész pompás királyságát. And he went to sit on the bank of the Ganges. Leült a Ganges partjára. And hear about the goal of life. Azért, hogy az élet céljáról halljon. And absorb in Krishna consciousness. És elmerüljön Krishna tudatba. And that is the introduction to the Śrīmad-Bhāgavatam. És ez a Śrīmad-Bhāgavatam bevezetése. The most famous retelling of the Bhagavatam is by Shukadeva Goswami to Maharaj Parikshit. A Bhāgavatam leghíresebb elmondása Shukadeva Goswami és által történt Parikshit Maharaj. But Shukadeva Goswami doesn't begin speaking until the very beginning of Canto 2. De Shukadeva Goswami csak a második ének elejétől kezd beszélni. Canto 1 serves as a summary of the Mahabharata. Az egyes ének az a Mahabharata összefoglalása. And an introduction to the Śrīmad-Bhāgavatam. És egy bevezetés a Śrīmad-Bhāgavatamhoz. So Parikshit Maharaj gives everything up, he sits down and he's ready to hear, he's all ears. Parikshit Maharaj tehát mindent felad, és leül, és kész arra, hogy mindent halljon. He gives everything up. Mindent felad. Srila Prabhupada said that even if you're attached to a gulab jamun, Srila Prabhupada mondja, még ha csak a gulab jamunhoz ragaszkodol, if you're attached to a gulab jamun at the end of your life, then you have to come back to taste it. hogyha csak a gulab jamunhoz ragaszkodol az életed végén, akkor vissza kell jönnöd, hogy megízleld. So ultimately we have to sever all attachments. Úgyhogy minden ragaszkodásunkat el kell vágni. And this is what Shukadeva Goswami really begins with in the second canto. És ez az, amivel kezd Shukadeva Goswami a második ének elején. He gives deep knowledge by which we can cut all attachments in life. Mély tudást ad, amely segítségével mindenféle ragaszkodást el tudunk vágni. And and so then what do? We cut attachments, but then we have to engage with some transcendental process by which we can understand God. Igen, de nem elég az összes ragaszkodást elvágni, hanem el kell kezdenünk egy olyan transzcendentális folyamatot, amely segítségével kapcsolatba léphetünk Istennel. We have to connect. This is the essence of yoga. Yoga means to connect. A joga lényege, hogy kapcsolatba lépjünk. Joga azt jelenti összekapcsolni. So the first 3 chapters talk about various processes by which one can connect. Az első 3 fejezet arról szól, hogy milyen folyamatok révén tudunk kapcsolódni. But explains that the most powerful, the supreme, the most effective, the most efficient process is bhakti. De elmondja, hogy az összes közül a leghatékonyabb, legerősebb, legcélra vezetőbb a bhakti. The various other processes are relevant because there were so many different transcendentalists who had appeared on the banks of the Ganges to hear from Shukadeva. Igen. Ugye a különböző joga folyamatok relevánsak, mert nagyon sokféle spirituális gyakorló megjelenik a Ganges partján, hogy hallgassa Shukadeva Goswamit. But ultimately, therefore, Shukadeva Goswami was establishing bhakti is the best. De végsősorban Shukadeva Goswami kijelenti, hogy a bhakti a legjobb. So then the question comes up, okay, well, if the mission, if the goal is to connect, how did we become disconnected in the first place? De akkor így felmerül a kérdés, hogy ha a kapcsolódás a legjobb dolog, akkor miért vágtuk el ezt a kapcsolatot, vagy mi történt, vagy most nem vagyunk kapcsolatban? Why are we here? Miért vagyunk itt? Where did this world come from? Ez a világ honnan jön? So then we hear about creation. És aztán hallunk a teremtésről. Primary creation,
az elsődleges and secondary és a creation. másodlagos teremtésről. How it all came about. Hogy lett ez az egész? We understand that this material world is all a school. Meg kell értenünk, hogy ez az anyagi világ egy iskola. This is a school by which we can re-enter the spiritual world. Egy olyan iskola, amely felkészít arra, hogy visszatérhessünk a lelki világba. So we hear about the elemental creation, that's primary creation. Tehát hallunk tehát az elsődleges teremtésről. It's very technical. Ez eléggé technikai, ez a This leírás. is chapters 4, 5, 6, 7. Ez a 4, 5, 6, 7 fejezet. And then we hear about Brahma Aztán hallunk Brahmáról, and how he uses these elements in order to, as building blocks, in order to create the world, és universe. így, hogy ő hogy használja ezeket az elemeket, mint építő kockákat a világ felépítéséhez. But, so the universe, sorry. Az univerzum felépítéséhez. And so it's very important also that he doesn't just come and do it. He has to engage in great, deep austerities before Tehát fontos az is, hogy nem csak úgy neki lát Hübele Balázs módjára, hanem nagyon mély lemondásokat kell végeznie. in order to gain the empowerment through which he can then act. Ez azért kell, hogy megkapja azt a felhatalmazást, amivel képessé válik, hogy végezze ezt a So Lord elvégezze. Brahma receives this knowledge of the Śrīmad-Bhāgavatam in 4 verses. Az Úr Brahma ezt a Śrīmad-Bhāgavatam tudását 4 versben kapja meg. This is the Chatushloki Bhagavatam. Ez a Csatusloki Bhāgavatam. 4 verses which contain the essence of the entire Bhagavatam. 4 vers, amely az egész Bhāgavatamnak a lényegét tartalmazza. And then there is the final 3 chapters describe and elaborate on this Chatushloki. És az utolsó 3 fejezet ennek a Csatuslokinak a tartalmát bontja ki. At the dawn of creation, Lord Brahma was inspired by the Lord within his heart. Tene Brahma Hridaye Adi Kave. He gained this knowledge from the Lord. Tehát ezt a tudást az Úrtól kapta közvetlenül a szívébe. So we see that the Bhagavatam really describes life, the universe and everything. Tehát láthatjuk, hogy a Bhāgavatam az életet, az univerzumot és mindent megmagyaráz. And ultimately everything we need in order to make life successful. És minden olyan feltételt, ami kell ahhoz, hogy az életünk sikeres legyen. So Canto 2 is a strong chapter. Canto 2? It's a strong chapter. It's heavy. It's Tehát about detachment. Igen, tehát a második ének az egy erős szakasz. It's not easy to detach. Nem könnyű elszakadni. To genuinely, deeply detach. Tényleg igazán mélyen elszakadni. One needs Krishna's mercy. Ez szükséges Krishna kegye. So in the 3rd chapter we hear more about how Krishna, the Lord, comes in order to help and assist living entities. A harmadik ének arról szól, hogy az Úr hogy jön el, hogy segítse az élőlényeket. To escape from the material world. Hogy abban, hogy megmeneküljenek ebből az The anyagi világból. sages of Naimisharanya want to hear something a little lighter after the technical, scientific, philosophical chapters of the A second canto. Naimisharanya erdőben összegyűlt bölcsek szeretnének most már valami mozgalmasabbat hallani a második ének technikai részletei után. They want to hear something a little more devotional, directly devotional. Valami közvetlenebbül odaadót akarnak hallani. So they go back to the 1st canto, 13th chapter, Vidura. És akkor visszamennek az első ének 13. fejezet Vidurához. Vidura's insulted, he leaves the palace, he goes on pilgrimage. Vidurát megsértették, elhagyja a palotát és zarándok útra megy. And then he returned 38 years later to save his brother Dhritarashtra. És később visszatér, hogy a bátyát, Dhritarashtrát megmentse. What happened during those 38 years? Mi történt ez alatt a 38 év alatt, amíg távol volt? So at the beginning of the 3rd canto we hear about Vidura and his activities during this period. Tehát a harmadik ének elején hallunk arról, hogy mit csinált Vidura ebben a 38 évben. Why did he leave? Miért távozott? Where did he go? Hova ment? Why did he decide to return to the palace? Miért döntött úgy, hogy visszajön a palotába? And the seminal conversations which he had during that time, and they were 2.
És volt alapvető beszélgetései ez alatt az idő alatt, ez 2. First of all, he spoke very sweetly with Uddhava, Először nagyon édesen beszélt Uddhavával, and then very deeply with Maitreya. és aztán nagyon mélyen Maitréjával. Yeah. So this is the beginning. We hear many stories of Krishna Nagyon sok történetet hallunk Krishnáról, with Vidura and Uddhava at the Yamuna. Vidura és Uddhava beszélgetéséből. Uddhava had been instructed by Krishna directly. Uddhavát közvetlen Krishna oktatta. So he was a great source of knowledge and inspiration. Tehát ő nagyon komoly tudás és inspiráció forrása volt. So we hear many beautiful pastimes of Krishna in Vrindavan, Krishna out of Vrindavan. Sok olyan kedvtelést hallunk, amit Krishna Vrindavanban, illetve Vrindavanon kívül tett. But then as they go deeper, then Uddhava says, no. There is Maitreya nearby, you should hear from him. Amikor mélyebbre akar menni, Uddhava azt mondja, nem, Maitreyahoz kell fordulnod. Out of etiquette. Ez egy etikett dolog. He's older. Ugye ő az idősebb, Uddhava says he's my superior. Uddhava azt mondja, hogy ő nekem a feljebb valóm, You should hear from him. tőle kell hallanod. So then Vidura goes all the way to Badrikashram, Ezért Vidura elmegy egészen Badarikásramig, and he hears from Maitreya. és Maitrejáról hallgat történeteket. Haridwar. It wasn't Badrikashram, it wasn't all the way, it was in Haridwar. Haridwar, oké. And then they go deeper. Again, we hear deep descriptions of creation, the universe, És itt etc. aztán megint hallunk az univerzum teremtéséről még mélyebb, tanulságosabb történetek. So that's universal affairs. Ezek az általános ügyek, Then világegyetem ügyei. we hear how Brahma's created the universe, Akkor hallunk arról, hogy a Brahma hogy hozta létre az but then he univerzumot, has to populate that universe. és hogyan népesítette be. The Kumaras were Brahma's first sons, Ugye Brahma első 4 fia az a 4 kumára but volt, they refused. de ők nem voltak hajlandók részt venni ebben a népesítésben. Then Lord Shiva comes, Aztán jött az Úr Siva, but him and his offspring bring about, the Rudras, they bring about too much destruction. de az ő utódai, a rudrák túlságosan sokat romboltak. Then who comes? Swayambhuva Manu and Shatarupa. És aztán Swayambhuva Manu és Shatarupa következnek. I'm going very quickly. So I hope I'm going very quickly. So I hope you Most can nagyon follow. gyorsan megyünk végig ezeken a dolgokon. And they're ready to do anything, Ők készek bármit megcsinálni, but the only problem is that the Earth planet has been is down in the nether regions. de az a probléma, hogy a Föld az az alvilági helyekre került. And so Varahadev comes in order to rescue the Earth and put it back in its orbit Aztán jön Varahadev, aki megmenti a Földet és visszarakja a and helyére. get rid of Hiranyaksha, who was a demon, who was a great perpetrator. És megszabadul Hiranyaksától, ugye, aki egy démon volt. So that's that. And then we hear about Kardama Muni and Devahuti. Akkor aztán hallunk Kardama Muni és Devahutiról. Devahuti was one of the princesses of Swayambhuva Manu Shatarupa. Devahuti egy hercegnő volt Swayambhuva Manu és Shatarupától. They had 3 daughters and 2 sons. 3 lányuk és 2 fiúk volt. Akuti, Prasuti, Devahuti. Ez a 3 lány, And then Uttanapad and Priyavrata. és ezek a fiúk. And they're the 3 daughters, 2 sons. And so we hear about Kardama Muni Devahuti, Tehát hallunk Kardama Muni és Devahutiról, their married life, az ő a családos életükről, how they populate the universe. hogyan népesítették be az They have univerzumot. 9 daughters. Sorry? They have 9 daughters. 9 lányuk lett, And when Kardama Muni is about to leave that household alive,
És aztán Karda Muni ott akarja hagyni a családos életet. Then Devahuti says, who will be my shelter? Who will take care of me? És akkor Devahuti azt mondja, hát akkor ki lesz az én támaszom? Maybe I missed out on the opportunity to receive so much transcendental wisdom from you. És hát én nem kaptam meg a lehetőséget, hogy transzcendentális tudást kapjak tőled. So then Kardama Muni says, worry not, the Supreme Lord will come and appear in your womb as Kapila-dev. És ne aggódj, mondta a férje, az legfelsőbb úr meg fog jelenni nálad, és ez lett Kapila-dev. And then the end of the third canto is Kapila-dev's instructions to Devahuti, chapters 25 to 33. A 25-östől a 25 to 33. 32-es fejezetig olvashatjuk Kapila-devnek a tanításait. So 25 to 33. 25-től 33-ig. Amazing deep chapters. Ezek roppant mély fejezetek. Metaphysics, what we call today metaphysics. Ma már ezt úgy hívnánk, hogy metafizika. Detachment, we have to detach in order to fully attach to Krishna. Ugye arról van szó, hogy teljesen el kell különülnünk az anyagi dolgoktól, hogy kapcsolódni tudjunk Krishnához. The Sankhya Yoga of Kapila-dev. Ez Kapila-dev Sankhya jogája. So that is the 3 cantos that we've covered Ez so a far. három ének. In a little more than 10 minutes. Körülbelül kicsit több mint 10 perc alatt. It's tough to summarize in a meaningful way. Értelmesen kell összegezni. Okay, but this is Śrīmad-Bhāgavatam. Ez a Śrīmad-Bhāgavatam. How do you grapple with Śrīmad-Bhāgavatam? It requires regular contact, regular reading and studying. Ahhoz, hogy egyáltalán fogalmunk lehessen a Śrīmad-Bhāgavatamról, ahhoz nekünk általában rendszeres kapcsolatba kell legyünk vele. Repeatedly reading and Újra studying. meg újra el kell olvasnunk a It may részletet. seem a little overwhelming when you first come in touch with it. Amikor először olvassuk, úgy érezzük, hogy ez nagyon sok nekünk. All of these names and all of these Rengeteg stories. név, ez a sok történet. It's so much to take on at the beginning. Rengeteget kell az elején a fejünkbe venni. If you're having that experience, then don't worry, everyone goes through that same experience. És hogyha ez a tapasztalatotok, ne aggódjatok, mindenkinek át kell jutni ezen a ponton. Keep going, keep reading. Ki kell tartani, olvasni kell, tovább kell Over olvasni. time, when you've done it 2 times, 3 times and more, then you'll begin to get a hold of it all. Hogyha már 2-3-szor, többször elolvastad, akkor már lesz egy kis fogalmad róla, már megfogod. And as your familiarity with the topic grows, your ability to enter into the themes, the topics. És ahogyan egyre ismerősebbek lesznek a témák, úgy egyre jobban bele tudsz hatolni a lényegébe. Yeah. In the Niti Shastra it's explained. In the Niti Shastra. A Niti Sásztrában elmagyarázzák, It's explained that when you're reading Shastra, hogy amikor olvasod a sásztrát, a Szentírást, you have to think that you'll live for a lifetime. akkor arra kell gondolni, hogy egy Live. hogy egy egész életet rá kell szánni. When you're chanting the holy names, Amikor a szent nevet énekeled, then you have to be in the consciousness that I'm going to die tomorrow. akkor úgy kell, olyan tudatban kell csinálni azt, hogy holnap meghalok. Yeah, okay. With Shastra, it takes time for it to sink in. Tehát a sásztránál, a szentírásoknál időt kell hagyni arra, hogy elmerüljünk. With the holy names, there's an intense urgency. A szent névnél egy igen intenzív sürgősségi érzés kell. So Shastra is a long-term project. A sásztra egy hosszú távú terv. Don't expect it to come overnight. Ne reméljétek, hogy egyik napról a másikra megragadjátok. The more time you spend with it, the deeper you'll be able to go. Minél több időt fordítotok rá, annál mélyebben el tudtok merülni. Okay, so we are starting now with the 4th canto. Most akkor kezdjük a 4. éneket. Yeah, so here in the 4th canto we hear about various devotees Itt a 4. énekben különböző baktákkal fogunk találkozni, who've applied
devotional principles in various ways. Akik az odaadó elveket különféle módon alkalmazták. And we hear about the results of their various approaches to devotional life. És itt azt is látni fogjuk, hogy ezek a megközelítések milyen eredményre vezettek. So today we'll be discussing Daksha Yagya. Most a Daksa Yagyával fogunk foglalkozni. Yes, first 7 chapters of this 4th canto. Az első 7 fejezete. Daksha has a fair smattering of ignorance, pride, envy. Smattering? A fair content in his approach. Jó alaposan bespejzolt büszkeségből, anger, pride, envy. Dühből, irítségből. So we see what happens, the destructive results that take Itt azt place. fogjuk látni, hogy ezeknek a tulajdonságnak milyen romboló hatása What van. mode are those qualities in? És hogy milyen kötőerőben van. Which mode? Question. Ez egy kérdés, tessék válaszolni. Mode of ignorance. A tudatlanság kötőerő. Then chapters 8 to 12 we hear about Dhruva Maharaj. A 8-től 12. fejezetben Dhruva Maharajról fogunk hallani. He wants material acquisition. Ő anyagi gazdagodást szeretne. He wants a kingdom greater than that of his great-grandfather, Lord Brahma. És nagyobb királyságot szeretne, mint az ő ükapjának, az Úr Brahmának volt. He's also angry, but that drives him to achieve. Ő ugyancsak dühös, de arra készteti őt, hogy valamit elérjen. This is devotional service in the mode of Ez odaadó szolgálat milyen kötőerőben? passion. Szenvedélyben. And then we hear about Prithu Maharaj. És akkor hallunk aztán Prithu Maharajról, 13 to 23 chapters. a 13-tól a 23. fejezetig, And we hear of his perfect life. és akkor hallunk arról, hogy milyen tökéletes életet élt. His perfect mentality in dealing with ups and downs. Tökéletes arról, hogy milyen tökéletesen tudta kezelni a viszontagságokat. His very measured and careful leadership. Hogy mennyire megfontolt és gondos vezető volt. So his is devotional service in the mode of Ez a odaadó szolgálat milyen kötőerőben? goodness. Jóságban. And goodness is really the springboard to spiritual life. Tulajdonképpen a lelkélet számára a jóság kötőereje az ugródeszka. So, Daksha offends Shiva. Daksa megsérti Sivát. Sati commits suicide. Sati öngyilkos lesz. We've kind of spoken about this. Okay, so, just to give context, Csak azért, hogy az összefüggést lássátok, we spoke about how Uddhava and Vidura spoke at the beginning of the third canto. A harmadik ének elején Vidura és Uddhava beszélgettek. Can this see the screen? Lehet látni? The little ones now. Okay. But the big one, yes. Okay, and then basically near the beginning of the third canto, the conversation between Vidura and Maitreya began. És aztán a harmadik énekben megkezdődik Vidura és Maitreya beszélgetése. And this continues all the way up to the fifth canto. És ez egészen az 5. énekig tartott. Yeah, so at the end of the fourth canto, that's where the conversation ends. A 4. ének végén lesz vége ennek a beszélgetésnek. So Vidura speaking to Maitreya is basically covering almost 2 entire cantos. Tehát Vidura és Maitreya beszélgetése majdnem 2 teljes éneket kitölt. Of course, during that period, they discuss many different conversations. Persze ez alatt nagyon sokféle beszélgetést megtárgyalnak. But this wider conversation of Vidura and Maitreya is very fundamental, covering many important pastimes. És ez a keret, ez a beszélgetés a Vidura és Maitreya között nagyon-nagyon sok témát lefed. Okay, so Siva and Sati. Következő Siva és Sati. It's a shocking story. Ez egy döbbenetes történet. It's action-packed.
Action packed. Ja, tele van mindenféle mozgalom. Emlékezz, ilyen akció, olyan te akciófilm, igen? And it's very relevant for our lives. És nagyon-nagyon tanulságos az életünk számára. Very relevant for our communities. A mi közösségeink számára roppant fontos és Very tanulságos. relevant for how we interact in our day-to-day lives. Nagyon tanulságos abból a szempontból, hogy a mindennapi életben hogyan viselkedünk másokkal. We see how in chapter 2 Shiva curses Daksha. Látjuk majd a második fejezetben, hogy Siva megátkozza Daksát, Sati dies. Sati meghal, Actually, she commits suicide basically. tehát gyakorlatilag öngyilkosságot követel. Shiva then devastates the Daksha Yagya. Everything's finished. Siva lezúzza az egész Daksa jagját, mindennek vége, But then ultimately we hear how the sacrifice recommences. de aztán az áldozatot újra kezdik. The warning of these chapters Ezeknek a fejezeteknek az a figyelmeztetése, is that if we're not careful in our dealings with devotees, hogy mi van akkor, hogyha nem vagyunk óvatosak abban, hogy a baktákkal hogy viselkedünk. if we offend, Hogyha megsértünk valakit, if we don't interact with proper etiquette, hogyha nem követjük a megfelelő etikettet a then it kapcsolattartásunkban, can create a lot of problems for ourselves and those around akkor us. ebből nagyon-nagyon sok probléma lehet magunknak is, másoknak is. Okay. So this I mentioned, Swayambhuva Manu and Shatarupa, they were the son and daughter of Lord Brahma. Ugye Swayambhuva Manu és Shatarupa az Úr Brahmának voltak a gyermekei, And they came together to have 3 daughters and 2 sons. és az ő egyesülésükből 3 leány és 2 fiú született. Yeah, so we hear about Devahuti and her marriage to Kardama Muni, Ugye hallunk Devahutiról és Kardama Munival való házasságáról, and that is a chunk of the end of the 3rd canto. és akkor ez a harmadik éneknek a végén van egy kicsi. ebből. Akuti is just mentioned and summarized briefly in the 1st chapter of this 4th canto. A negyedik éneknek az elején csak egy rövid kis összegzést, vagy említést kap Ákuti. And then the 3rd daughter, A harmadik leány, Prasuti, ugye, Prasuti, she is the wife of, can anyone guess? na ki tudja, hogy kinek a felesége lesz? Daksha. Daksa felesége Yeah, lesz. so Prasuti is the wife of Daksha. Tehát, And we hear about this in the beginning chapters of the 4th canto. és akkor ez a negyedik éneknek az elején levő fejezetekben van. Prasuti and Daksha come together and they have 16 daughters. Prasuti Daksától 16 lányt szül, And one of them is called Sati. és az egyik közülük Sati. Yeah. So Daksha's daughter is Sati. Tehát Sati Daksa leánya. And Sati is married to Sati kihez megy férhez? Shiva. Sivához. So what is the relationship between Shiva and Daksha? Akkor mi a viszony, mi a kapcsolat Siva és Daksa között? Yeah. So Lord Shiva's father-in-law is Daksha. Tehát az Úr Siva apósa, Daksa. Yeah. So there's Prasuti, there's Daksha, and then there is Shiva and Sati. Yeah. Tehát akkor ez a That's the family tree. családfa. Yeah. Igen. So Daksha, Prasuti, and they have a daughter called Sati who's married to Shiva. Daksa, Prasuti, Sati lányuk, aki Sivához megy férhez. Right. So Shiva marries Sati. Tehát Siva feleségül veszi Satit. In the 3rd canto is similar. In principle, Devahuti marries Kardama Muni. A harmadik énekben is van egy hasonló, Devahuti Kardama Munihoz megy. Devahuti is a princess. Devahuti egy hercegnő. Yeah, she's born with a silver spoon in her mouth. We Ahogy say. mondják, egy ezüst kanállal a szájában született. Such comfort and facility and opulence. Pompában, kényelemben nőtt fel. And then she marries Kardama Muni. És akkor hozzámegy ez a Kardama Munihoz. Kardama Muni is a very qualified personality.
Kardama Muni egy nagyon, nagyon alkalmas személy, great sage, nagy bölcs, very sense-controlled, mind-controlled, learned. nagyon jól uralja az érzékeit, But he's living in the forest. de ő az erdőben él. He has nothing. Nincsen semmije. So eventually Devahuti becomes, her hair's disheveled, she's emaciated. Tehát Devahutinak aztán ilyen gondozatlan lesz a haja, lefolyt csontbőr lesz. Princesses just are not made for austerities. Tehát a hercegnőket nem arra rendelték, hogy lemondásokat végezzenek. So in the same way we see here that Sati marries Shiva. Ugye ugyanígy Sati férjhez megy Sivához. Shiva's not known for his opulence or style. Siva nem arról híres, hogy olyan nagyon nagy kényelemben és... I mean, he does have a style. Van egy bizonyos stílusa, az kétségtelen. That style is that he's covered in ashes. Az ugye az a stílus az, hogy ugye hamuval van bekenve. There's a snake around his neck. A snake around És his egy neck. kígyó van a nyaka körül. He has no fixed abode. Nincsen állandó lakhelye. And he doesn't conform to social norms. És semmilyen társadalmi normát nem követ. So it's not really, from one perspective, it's not really the best match for your princess daughter. Tehát egy szempontból nem a legtökéletesebb jövendőbelie egy herceg kisasszonynak. So it's an interesting combination. Ez egy érdekes kapcsolat, érdekes kombináció. So from the beginning, Daksha was not happy with Shiva. Ugye a kezdettől fogva Daksa már nem nagyon volt elégedett ezzel a Sivával. He felt that my daughter should have, a better match, a better material Arra situation. gondolt, hogy ez az én lányomnak az egy jobb parti kéne. And Shiva's just not providing for my daughter appropriately as he should. És ugye a Siva nem gondoskodik megfelelően az én lányomról, ahogy kellene. Right, so this was one element. Ez is egy elem volt. The second element in Daksha's heart A Daksa szívében a másik elem volt a is that következő, he had some envy for Shiva. hogy ő irigyli Sivát. Okay, so from Daksha's point of view, this is my son-in-law. Tehát Daksa szempontjából ez az én vejem. Look at the way he's living. Nézd, hogy él. Look at his material facilities, they're so limited. Nézd, hogy mennyire csóró. But still, De mégis, he receives so much worship and glorification. és mégis mindenki imádja, annyi imádatot kap. The whole world knows about Lord Shiva. Az egész világ tud az Úr Siváról. These days in the Western world, you meet a man on the street and they know about Lord Shiva. Tehát ugye manapság a nyugati világban is az utcán valakit kérdezel, hallott Siváról. Daksha's thinking, look at me, I'm so great. Daksa arra gondol, hogy nézz engem, én olyan nagy vagyok. He performs great sacrifices. Nagy áldozatokat folytat. Huge sacrifices with great resources. Hatalmas anyagi erőkkel létrehozott nagy áldozatokat. He does yagyas Jagjákat csinál, and various other ritualistic activities. minden más ilyen rituálékat. But Shiva is the one who's receiving all the glorification. És mégis Siva kapja a nagy dicsőítéseket. So this created this element of envy in Daksha's heart. Tehát also. ez a dolog, ez egy irítséget ébresztett Daksa szívében. So number one, this guy is taking my daughter and he's not treating her properly. Tehát egyszer ugye elvette a lányomat feleségül, és nem bánik vele rendesen. And number two, he's glorified for nothing. Who is he? És a második pedig, hogy mindenki őt dicsőíti, hát ki ez a And he's a senki? demigod and everyone worships him. Egy félisten, és mindenki imádja. What are they worshipping? Mit imádnak rajta? So on one occasion, Daksha has a yagya, a huge sacrifice. Tehát egy alkalommal Daksa egy hatalmas áldozatot mutatott be. And everyone who's anyone was present. Mindenki, aki számít, jelen volt. Yeah, all of the great and the good of the universe were present in that yagya. Mindenki, az egész univerzumból minden kiválóság, mindenki, aki számít, ott volt. All of the demigods were there. Összes félisten ott volt. Shiva was also present. Siva is jelen volt persze. Yeah, we've got a picture here. Right? And he's sitting next to Brahma. Brahma mellett ül, ugye? Yeah, so Brahma, Shiva, they're very prominent
demigods. Siva nagyon komoly félistenek. Yeah, and Daksha walks in. És akkor bejön Daksa. He enters into the yajna. Belép a jagjába. The whole atmosphere is buzzing. Sistereg a légkör. Everyone's talking. Mindenki beszél. And everyone's very, they're anticipating a great event. The Daksha Yajna is about to Egy start. nagy, komoly Daksa jagját várnak. But then when Daksha walks in, everything goes quiet. És amikor Daksa belép, mindenki elhallgat. Everyone stands in respect Mindenki of feláll, Daksha. tisztelettel feláll előtte. And then Daksha looks around and he's, thinking, yes. Daksa körülnéz, igen. He reminds me of one of those, when I was very young, I used to watch wrestling. Amikor nagyon fiatal voltam, akkor néztem birkózást. So, when these wrestlers come in to the arena, they look around and everyone's chanting their names and they're looking around saying yes. Ugye, hogy egy ilyen birkózó belép a ringbe, és körbenéz, és mutatja magát, és mindenki mondja a nevét, kiáltja a nevét. They have their name and then they'd have a little kind of, not subtitle, but, sort of, there was one wrestler and he was, and his kind of, there was his name and then he said, he's the best there is, the best there was, and the best there ever will be. És az egyik ilyen birkozónak a jelmondata az volt, a legjobb, aki volt, legjobb, aki van, legjobb, aki lesz. So, this is the mood. Daksha comes in and he's soaking up all of the respect that he's receiving from this great arena. Képzeljük el, hogy Daksa bejön, és így mint egy szivacs magába szívja ezt a tiszteletet. But then he spots two seats. És akkor lát két széket. Perfect. Two seats. Két ülést, igen. And in one of those seats is Brahma. Az egyiken ül Brahma. And he's still sitting. És még mindig ül. And initially his ego says, why is he not standing? Persze először az egója azt mondja, miért nem áll fel? Thank you. But then he thinks, okay, no, this is my father. Jó, oké, hát az apám. He's my senior, superior. Oké, hát ő nekem feljebb való. And okay, he's a creator of this whole universal expanse. Hát ő teremtette ezt az egész univerzumot, minden. Fine, he can Jó, sit. rendben van, üljön. But then there's Shiva. Shiva. It's blue. There was one seat's red, one seat's blue. That's perfect. One seat. Látjátok, ugye őt kék. There's Shiva. Shiva. He's still sitting. Még mindig ül. That rascal. A gazember. Who does he think he is? Mit képzel magáról? How dare he still sit? Why is he not standing? Everyone else is Hogy mer standing. ülve maradni? Mindenki feláll, csak ő nem. But his ego is so strong. De annyira erős az egója. He thinks, why is this rascal not standing in respect of me? Miért nem áll fel ez a gazember az én tiszteletemre? Yeah. He's my son-in-law. Ugye ez ilyen vőm. He's my junior. Ő alacsonyabb rendű nálam. He's my junior in every way. Minden szempontból alacsonyabb rendű. Yeah, you remember this pastime of how they wanted to see the difference between Yudhishthir and Duryodhan. Emlékeztek arra a kettelésre, amikor keresték a különbséget a Yudhishthir és Duryodhan között. Duryodhan was asked to go and find someone who is superior to you. Ugye azt a Duryodhant elküldték, hogy keressen valakit, aki fölötte áll. And he looked, went high and low, searched everywhere. Mindenhol keresett. And he found no one who was Senkit superior nem to him. talált, aki felette állt volna. And then Yudhishthir, he was asked to go out and find someone who's inferior to you. És Yudhishthirt meg azzal küldték el, hogy keressen valakit, aki nála alacsonyabb rendű. And Yudhishthir went around and looked everywhere. And he could find no one who was inferior to him. És Yudhishthir mindenfele járt, mindent bejárt, és nem talált senkit, akit alacsonyabb rendűnek So talált. it's a question of consciousness. Ugye ez a tudat It's kérdése, a question of the heart. a szív kérdése. Daksha thought that no one
was superior to him. This is the Duryodhana mentality. Tehát ez tulajdonképpen Daksának ez a gondolkodása, ő egybecseng Duryodhana mentalitásával. Yeah. So then he thought, why is this Shiva not respecting me? Ez a Siva miért nem tisztel? I knew I should never have given my daughter to this guy. Mindig tudtam, hogy nem szabad a lányomat ehhez adni. Yeah. So then Daksha started to insult Lord Shiva. És akkor Daksa elkezdte szidni az Úr Sivát. Yeah. And he started to hurl abuse at him in so many ways. Hát nagyon sokféleképpen gorombán bánt vele. And it became worse and worse. És egyre rosszabb lett. What Daksha didn't realize is that Lord Shiva was sitting there in yogic trance. Nem vette figyelembe, hogy az Úr Siva egy joga transz ülésben volt. Shiva was meditating on the Supreme Personality of Godhead, Vaishnavanam Yatha Shambhu. He's the greatest Vaishnava. Ugye ő a legnagyobb Vaisnava, ő az Istenség legfelsőbb személyiségén meditált. So he was so absorbed with the within, he was unaware of what was happening in the external Ő annyira el volt merülve belül, hogy fogalma se volt, hogy mi történik körülötte. But Daksha saw this and he immediately jumped to the conclusion that Lord Shiva was out to disrespect him. Tehát amikor Daksha ezt látta, ő azonnal arra a következtetésre jutott, hogy az Úr Siva nem tiszteli őt. So then there was an exchange of curses. És akkor így oda-vissza megátkozták egymást. Daksha didn't look for any clarification. Daksha nem is volt kíváncsi semmi magyarázatra. He just said that I deprived Lord Shiva of all of the oblations from the sacrifice. És azt mondta, hogy én most megfosztom az Úr Sivát mindenféle kedvezőségből, ami az áldozatból jön. So being a great demigod, a principal demigod, Lord Shiva would naturally be one of the recipients of the sacrifice. Mint hogy félisten, az legfőbb félisten, ezért nyilván az Úr Sivának jutott volna az áldozatnak a kedvezősége. Yeah, so but Lord Shiva, Daksha says, I deprive Shiva of his oblations. És akkor a Daksha azt mondta, hogy akkor én megvonom Sivától ezt. Shiva remains silent. Siva nem szólt egy szót se. Imagine there's a huge gathering of great personalities. Képzeljétek el, hogy van egy hatalmas tömeg nagy személyiségekből. And the leader of the gathering starts to insult you. És akkor az egésznek a vezetője elkezd téged szidni. So starts to hurl abuse at you and tell you how low and downtrodden you are. Ugye elkezdi mondani, hogy te milyen alantas vagy, mennyire le vagy értékelve. Look at you. You live in crematoriums. Nézd, krematóriumban laksz, You cover yourself in ashes. hamuval kened be magad, You have a snake around your neck. kígyóval a nyakadban, You live in poverty. szegénységben élsz. You're a useless fool and I should never have given my daughter to you. Tehát egy haszontalan semmire kellő vagy. Soha nem lett volna szabad neked adnom a lányomat. You at least say something to defend yourself. Legalább mondj valamit a védelmedre. If not, hurl some abuse back. Vagy pedig, sorry? Or at least that, if not, hurl some abuse back Nem at him. tudsz semmit a mentségedre mondani, legalább sértsél vissza. Lord Shiva is quiet. És az Úr Siva csendben maradt. Very difficult. Ez egy nehéz helyzet. It's very difficult to remain quiet in Ilyen that kind of helyzetben nagyon situation. nehéz csendben maradni. But Lord Shiva has a lot of internal depth. Az Úr Sivának nagyon komoly belső mélységei vannak. You have to be very stable emotionally in order to swallow. Nagyon-nagyon stabilnak kell lenni érzelmileg belül, hogy ilyesmiket lenyeljél. That means you have to be in touch with the Lord. Pardon? That means you have to be in touch with Az the azt Lord. jelenti, hogy kapcsolatban kell lenned Istennel. You az have to Úrral. have a source of sustenance which is deeper than anything the external world can provide. Kell, hogy legyen egy olyan fenntartó erő, ami erősebb mindennél, amit a külső világ tud nyújtani. Yeah, so it says Trinada Pisuni Chena Tarodivasa Hishnuna Amanina Manadena Kirtaniya Sadahari, that
One is respecting others, but not looking to receive respect in Minden return. tiszteletet megadni másnak, de nem várni el semmilyen tiszteletet másoktól. Anyway, we'll reflect on these things in a moment. Majd mindjárt erre még visszatérünk. Shiva's quiet, however, his followers, they can't stomach, accept this kind of abuse at their master. Igen. Tehát az Úr Siva csöndben marad, de a követői, akik jelen vannak, nem képesek lenyelni ezeket a sértéseket, amit az ő úruknak vagy gazdájuknak fejhez vágnak. Sorry. So Nandishvara is one of the key followers of Lord Shiva. Nandishvara az Úr Siva egyik követője. He begins to counter-curse Daksha. És akkor elkezd visszaátkozni. He says, I curse you that you lose all of your knowledge. Megátkozza, hogy veszítse el a tudását. And in this way you'll end up in the perpetual cycle of birth and death. És így aztán örökre a születés és halál körforgásában maradsz. They say that Gyan, Krishna refers to Gyan, transcendental knowledge, as a boat, Gyana Plava. Ugye, Krishna a transzcendentális tudásra úgy hivatkozik, mint egy hajóra, And this boat of transcendental knowledge helps one to sail across the material ocean. és ez a hajó segít az embernek arra, hogy átkeljen a transzcendentális óceánon. If you don't have this boat, then you'll drown. Hogyha nincs ez a tudásod, akkor mihez kezdesz? So he cursed him that he will lose all of his knowledge. Tehát megátkozza, hogy veszítse el az összes tudását. And because he said, Daksha, you're acting like an animal, the way you're speaking and interacting is so animalistic. És minthogy úgy viselkedsz, mint egy állat, annyira állatias vagy. I curse you. Nandishvara says, I curse you that you will have the head of a goat. És Nandishvara megátkozza, hogy legyen egy kecske feje. So, you know, these days people curse, they swear, they shout, they wish ill upon others all the time. Manapság mindig az emberek állandóan csak átkozzák egymást, rosszat mondanak másokra, szitkozódnak. But these curses are actually effective. De ezek az átkok, ezek hatékonyak. When someone says something and they really mean it, then it comes to fruition. Hogyha valaki komolyan mond valamit, akkor abból eredmény lesz. These are all very powerful personalities. Ezek nagyon erős személyiségek. Yeah. So Daksha course curses Shiva. Daksa megátkozza Sivát. Then the followers of Shiva curse Daksha. Akkor Siva követője megátkozza Daksát. And then Bhrigu curses Shiva. Followers of Shiva. És akkor Bhrigu megátkozza Siva követőit. So Bhrigu is a great personality, a supporter of Daksha. Bhrigu egy nagy személyiség, aki a Daksa oldalán áll. He counter curses. Ő ellenátkoz. He says, I curse you all that you will be diverted from the Vedic literatures. És az az átka, hogy ti mind térjetek le a védák útjáról. And that means that you'll be attracted by mamsa, meat. By mom? Mamsa, which is meat. Igen, és hogy ti majd vonzódjatok a húshoz. Madhya, which is wine. A borhoz. Maithun, which is illicit sex. És a tiltott nem élethez. And matsya, fish. És a halakhoz. So, and he says, and these will become part of your spirituality, and therefore you will be diverted from the Vedic literatures. Akkor ez lesz a ti lelkiségetek része, és ezért letértek a védák útjairól. So this was meant to be a very spiritually uplifting atmosphere. Ugye ez az egész azzal indult, hogy egy lelkileg felemelő atmoszféra legyen. It's a gathering of great personalities Egy nagy személyiségek összegyűltek. to perform a great sacrifice Egy nagy áldozatot hozzanak létre. in glorification of the greatest personalities. És hogy a legnagyobb személyiségeket dicsőítsék ezáltal. But due to one misunderstanding, De egy félreértés miatt, due to the ego of Daksha, a Daksa egója miatt, and jumping to a conclusion, és az, hogy ugye elhamarkodottan ítélt, that Lord Shiva sitting on that blue chair,
hogy az a Úr Siva, aki azon a kék széken ül, is purposefully disrespecting me. szándékosan, tiszteletlenül viselkedik velem. The whole atmosphere was ruined. És az egész légkört ez lezúzta. And anger, animosity, and ignorance prevailed. És akkor ebből jött a harag, az ellenségeskedés, animosity and? Ignorance. És tudatlanság. And everyone's hurling curses at each other. És akkor itt aztán mindenki különböző átkokat ordít a másikra. Shiva saw this atmosphere Siva látta ezt az atmoszférát, and he decided to leave that place. és úgy döntött, hogy na, ő innen elmegy. He didn't want to be a part of it all. Nem akart ebben részt venni. He didn't take part in the cursing or counter-cursing. De ő nem vett részt az átkozásba és He ellenátkozásba. didn't even look to defend himself. Nem is gondolt arra, hogy megvédje magát. He's a self-satisfied sage. Ő egy teljesen önmagával elégedett szent. He has everything within Minden belül van neki. and therefore didn't need to do anything without. Neki kívül nem kell csinálni semmit. So, a very instructive episode. Ez egy nagyon-nagyon tanulságos epizód. And after the break, we will discuss some of the key lessons and instructions that we can learn from this situation. És a szünet után megbeszéljük, hogy mit tanulhatunk ebből a helyzetből. Particularly in the realm of conflict resolution. Különösen a konfliktus kezelés szempontjából. I'm sure we've all been in various situations in life involving conflict, Biztos vagyok benne, hogy mindenkinek az életében voltak már konfliktusok, clashes, összeütközések, different views of opinion. különböző tehát véleményeltérések. How to deal with these kind of situations in a Vaishnava way. És hogyan kell vajsnava módra ezekkel a helyzetekkel megbirkózni. And in a way that avoids so many problems, issues, animosity and mode of ignorance prevailing. Oly módon, hogy hogyan lehet ennyire sok, tehát hogyan tudjuk kezelni a helyzetet úgy, hogy elkerüljük ezt a sok ellenségeskedést, dühöt és tudatlanságot. These pastimes are there for a reason. Ezek a keftelések egy nem ok nélkül vannak itt. And one may think, okay, so why do I have to hear about this whole cursing, counter-cursing? How will this help me to realize Krishna? Feltehetjük a kérdést, hogy miért kell nekem hallani ezekről az átkokról, az ellenátkokról, meg mindenféle veszekedésről. Hogy visz ez közelebb Krishnához? It's because we are in Kali Yuga. Azért, mert a Kali Yugában vagyunk. And Kali Yuga means the age of quarrel and hypocrisy. És a Kali Yuga az ugye a veszekedések és az álszentségek So you may have noticed that quarrel is a part of life in Kali Yuga. Tehát talán már észrevettétek, hogy a veszekedés az az élet része. So despite the atmosphere which is so supportive of quarrel and hypocrisy, és noha a külső körülmények azok nagyon abba az irányba tolják az embereket, hogy veszekedjenek és álszenteskedjenek. we have to very consciously go against the grain. Nekünk ez az áradat ellen kell haladnunk, áradattal szemben kell haladnunk, And respond to these situations in a mature Vaishnava way. és egy érett Vaishnava módon kell ezekkel a helyzetekkel foglalkoznunk. And this will help us to have a peaceful, harmonious Vaishnava society. És ez fog segíteni abban, hogy egy békés, harmonikus Vaishnava társadalmat hozzunk létre. Which is definitely a big help for God realization. Which is? A big help for God realization. Rather than the És ez opposite. nagyon kedvező az Isten megvalósítása Okay, szempontjából. if we can reconvene in 10 minutes, then 10 that would be perc múlva wonderful because we have a busy second session. És nagyon, nagyon mozgalmas második rész lesz. Śrīmad-Bhāgavatam ki Jai! jai. Hare Krishna. Hare Krishna. So, the Dakṣa Yajna has been ruined. Ugye a Dakṣa yagját megzavarták, Over a misunderstanding, ez félreértés kapcsán. and it ends up in cursing, counter-cursing, and more counter-cursing. Mindenféle átkozódásokba, ellenátkokba, még több ellenátkokba fulladt az egész.
And these are meant to be some of the greatest personalities in the universe. Pedig ezek az univerzum legkomolyabb személyiségei jelenlétében történtek. What are things we are meant to learn from this whole situation? Ebből az egész helyzetből mit tudunk mi tanulni? These require reflection and practical application in our lives. Ezen el kell gondolkoznunk, és az életünkben gyakorlatban is kell alkalmazni. Yeah, because if we lose, if there's problems in relationships, we lose peace of mind. I'm sure we all have that experience. Hogy gondolom mindenkinek megvan az tapasztalata, hogyha a kapcsolatainkban zavar van, akkor tehát, hogy elvesztjük a fejünket, akkor a kapcsolatainkban zavarok lesznek. And if there's issues in relationships amongst devotees, then we end up committing offenses and ultimately we lose Krishna's mercy as well. És hogyha a bakták között félreértések vannak, és ebből sértések lesznek, és ha sértések vannak, akkor elveszítjük Krishnát. So when there's friction, then ultimately we lose the ability to really absorb ourselves in Krishna consciousness. Tehát, hogyha súrlódások vannak, akkor előbb-utóbb elveszítjük azt a képességünket, hogy Krishna tudatot gyakoroljuk. Because we become hijacked by our thoughts. A gondolataink el fognak ragadni bennünket. Who has had an argument in the past week? Az elmúlt héten kinek volt veszekedése? In the past month? Az elmúlt hónapban? Yeah? Okay. Some of you have peaceful lives, it seems. Úgy látszik, vannak köztünk olyanok, akik békésen élnek. But these are common, very practical issues which we experience in our lives. Tehát ezek gyakorlati dolgok, amiket az életünkben tapasztalunk. And somehow our consciousness is so sensitive, we have to protect it. Tehát de a mi tudatosságunk annyira érzékeny, hogy védenünk kell. So this whole pastime of Dakṣa and his reaction to this whole situation is very instructive. So we're going to go through some of the lessons we can learn. Az egész történet Daksáról, ez rendkívül tanulságos és rendkívül releváns nekünk, úgyhogy menjünk végig rajta. First of all, we have to be very patient. A legelőször is nagyon türelmesnek kell lennünk. So sometimes people ask, okay, so then Dakṣa thought that Lord Shiva was offending him. Ugye azt gondolta Daksa, hogy az úr Siva megsérti őt. So why didn't Shiva explain? Akkor Siva miért nem magyarázta meg? I'm sorry, Shiva. I'm sorry, Dakṣa. I was in trance. I was absorbed. I was in yogic meditation. Bocsi, Daksa, de hát én joga meditációban voltam. I didn't mean to offend you. That wasn't my intention. I promise you. Én megígérem, tehát Isten bizony nem akartalak megsérteni. So sometimes people ask, okay, so why didn't Shiva explain? Well, because Dakṣa didn't give him the chance. De hát, hogy miért nem mentette ki magát Siva, mert Daksa meg se adta neki a lehetőséget. Dakṣa just saw him, saw that he was still sitting, and started hurling abuse at him. Ugye Daksa jött, látta, hogy Siva ül, és rögtön elkezdett ordítozni vele. Yeah, blaspheming, abusing. Sértegetni, csúnyán beszélni. No questions asked. Még csak meg se kérdezte, hogy mi van. We have to remember that a moment of patience in a time of anger Nagyon fontos szabály, hogyha dühösek vagyunk, akkor adjunk egy pillanatra, csillapodjunk le, türelmesek legyünk. So a moment of patience in the time of anger can save thousands of moments of regret later. Aha, tehát a düh idején egy pillanatnyi türelem sok ezer pillanatnyi bajt tud megelőzni. So it requires, as I was saying at the beginning, it requires a certain emotional stability. Tehát szükség van érzelmi stabilitásra. Not to react impulsively in situations. És hogy ne ilyen kirobbanó módon reagáljunk a helyzetekre. To have self-control. Hogy legyen önuralmunk. Because they say, krodhat bhavati sammoha. Anger leads to delusion. A düh illúzióra vezet. Yeah, if we get angry, then we respond without thinking. Ha dühösek vagyunk, úgy válaszolunk, hogy nem gondolkozunk. We say there's a traffic light system. Van egy ilyen közlekedési lámparendszer. Has anyone ever heard of the traffic light system? Hallott valaki a közlekedési lámparendszerről? If you feel that there's a problem coming up, Hogyha látjuk, hogy lesz egy probléma, you feel that you could get angry,
Ha te érzed azt, hogy lehet, hogy ettől dühös leszel, then the first thing you have to do is red light, stop. az első dolog, az első szabály az, hogy ez piros lámpa. Állj, ne Don't csinálj do semmit. anything, don't say anything. Ne csinálj semmit, ne mondj semmit. Stop. Stop. And then you have to reflect. Amber light, reflect on the situation. Ja, a sárga azt jelenti, hogy akkor végig gondoljuk a helyzetet. Compute the circumstances, a scenario. Végig pörgetjük, hogy milyen lehetséges forgatókönyvek vannak. Analyze a situation. Elemzem a helyzetet. And decide on the basis of thoughtful, careful consideration how to move forward. És akkor nagyon gondosan megfontolom, hogy hogyan menjek tovább. And then green, only act on the basis of, after you've given it careful consideration. És a zöld csak akkor gyullad ki, hogyha már megfelelően végig gondoltuk, megfontoltuk a helyzetet. But the red light is very important. Nagyon fontos a piros lámpa. Do not act impulsively. Ne tessék, hogy mondjam, Impulsive? az előbb mondtam egy jó szót rá is. Lobbanékonyan, köszönöm szépen. Because if you do that, then more often than not, 90% of the time, the result will be problematic. És mert hogyha ezt teszed, ha így csak egy csípőből válaszolsz, vagy reagálsz, akkor 95% biztonsággal rosszul fogsz We have to remember that the art of conversation is not only to say the right thing at the right time. A beszélgetésnek a művészete nem csak abból áll, hogy a megfelelő időben a megfelelő dolgot mondjuk, but also to leave unsaid the wrong thing at a tempting moment. hanem arról is szól, hogy ne mondjuk ki azt a rossz dolgot egy olyan pillanatban, ami arra csábítana. When we take this adversarial approach, Hogyha ilyen vitatkozós megközelítést engedünk magunknak, then we have to know that the other person will erect barriers against us. akkor tudnunk kell, hogy akkor a másik fél pedig majd gátakat fog emelni. And when there's barriers, then it's very difficult to come to some sort of mutually beneficial conclusion. Márpedig, hogyha gátak vannak, akkor nagyon nehéz kölcsönösen megfelelő megoldásokra jutni. You may have people who have a high IQ. Lehet, hogy van valaki, akinek magas az intelligencia hányadosa, But how developed is their EQ? de vajon az érzelmi intelligenciája mennyire fejlett? You know what EQ is? Tudjátok, mi ez az érzelmi The intelligencia? emotional quotient. So how sensitive are we to the needs, interests and concerns of another? Hogy mennyire tudunk ráérezni egy másik személy érdekeire, érzéseire, érzékenységére. And if we're not in control of our own emotions, which is also part of EQ, És ha mi a saját érzelmeinket sem tudjuk kontrollálni, then no matter how much IQ we may have, it'll go out of the window at the time of a problem. de akármilyen magas az intelligenciánk, az egész füstbe megy, hogyha probléma van. Because emotions take over and they cover intelligence. Mert az érzelmek, azok átveszik az uralmat, és befedik az intelligenciát. So if we're in a situation where we're experiencing anger, we shouldn't express it like Dakṣa did. Igen, és hogyha egy olyan helyzetbe kerülünk, hogy dühösek leszünk, nem szabad ezáltal hagyni magunkat befolyásolni, különben úgy járunk, mint Dakṣa. Shishidani Tavi Jai Goranga Ki. Jai! So we get a goat's head. Nor should we, so we shouldn't express it, Nem nor szabad should we kifejezni. repress it. Nem szabad se kifejezni, se elnyomni. Yeah, we shouldn't repress it either. Nem szabad elnyomni se. We have to process it first. Fel kell dolgozni először. What is happening? Why is it történik? happening? Miért? What is the best response for me to have all around? Mi a leghelyesebb reakció? So the first golden rule is to be patient. Tehát az első aranyszabály az, hogy legyünk türelmesek. Second, we have to assess the circumstances. Második viszont a körülményeket vegyük kellően figyelembe. So we may think, my God, this person is acting absolutely irrationally. There cannot be an explanation. Tehát gondolhatom, az Isten, ez az ember teljesen észszerűtlenül viselkedik, kizárt, hogy ezt meg tudja magyarázni. Still, somehow we have to put ourselves in that person's shoes and consider and assess
what is going on and why are they doing what they're doing. Mégis egy nagyon fontos, hogy próbáljuk meg az illetőnek a helyzetébe képzelni magunkat, és kitalálni, hogy vajon miért csinálja azt, amit csinál. Try to understand the circumstances surrounding the disagreement. Próbáljuk meg megérteni, hogy mik azok a körülmények, amelyek befolyásolják az egyetnemértést. So Dakṣa saw that Shiva hasn't stood up for me in this sacrifice. Dakṣa látta, hogy Siva nem állt fel ennél az áldozatnál. But he didn't try to consider why. De nem próbálta megérteni, hogy miért. Yeah, he just automatically thought that Shiva's disrespecting me. Egyszer csak rögtön csípőből azt gondolta, hogy a Siva nem tiszteli őt. Didn't come to his mind that Lord Shiva could be in some yogic trance. Eszébe se jutott, hogy esetleg az Úr Siva valamilyen jogikus transzban van. So he's meditating on the Supreme Lord. Tehát ő a legfelsőbb Úron meditál. When you pay respects to someone, then you're paying respects ultimately to the Lord within. So Lord Shiva is basically paying respects to Dakṣa anyway. Tehát, hogyha az Úr felé kifejezzük a tiszteletünket, akkor mindenki felé kifejezzük a tiszteletünket. Tehát az Úr Siva gyakorlatilag a Dakṣa felé is kifejezte a tiszteletét. Yeah, so Dakṣa didn't consider this first circumstance. Okay, Shiva was in trance. Tehát Dakṣa ezt a körülményt nem vette figyelembe, hogy Siva transzban van. Second, he didn't consider that actually Shiva is a principal demigod. És azt se vette figyelembe, hogy Siva a fő félisten. And therefore he has a very high position. Tehát neki nagyon magas helyzete van. And therefore on one side he may be your son-in-law and therefore should respect you. Tehát egyfelől ugyanúgy a vejed, tehát neki tiszteletét kellene kifejezni. On the other side, maybe he shouldn't. De lehet a más oldalról nézve, meg lehet, hogy ez nem kötelessége. And third, Lord Shiva is a topmost Vaishnavanam yatha Shambhu, and therefore he shouldn't respect you. You should respect him. Tehát és mint hogy Siva a legkomolyabb Vaishnava, ezért nekünk kell tisztelni őt. Tehát So in life, in a situation, we have to first consider why is this person acting and interacting in the way they are? What is going on? Legelőször egy ilyen helyzetben azt kell megfontolnunk, hogy vajon miért viselkedik úgy az a személy, ahogy viselkedik. We have to be able to put ourselves in another person's shoes. Meg kell próbálnunk beleképzelni magunkat az ő helyzetébe. And get our head around what are they doing and why they're doing it. És meg kell próbálnunk megérteni azt, hogy miért csinálja, amit csinál. Once there was a Benedictine monk. Volt egyszer egy bencés szerzetes. And a man went to him saying, I'm arguing a lot with my wife. What do I do? És elment hozzá egy ember, hogy hát nagyon sokat veszekszünk a feleségemmel, mit csinálja? The monk said, go back and listen to what your wife is saying. Azt mondta a szerzetes, hogy menj vissza, és hallgass meg, hogy mit mond a feleséged. So he went back, he listened, and he came back and he said, I didn't understand anything. És akkor elment az ember, és visszajött a szerzetes, és azt mondja, hogy nem értettem semmit belőle. The monk said, I thought so. Azt mondta a szerzetes, gondoltam. So he said, now go back and listen to what she's not saying. És akkor menj vissza, és hallgass meg, hogy mit nem mond. Yeah. What is the hidden story? Mi a rejtett történet? So she may be saying one thing, but what is behind that? Lehet, hogy valamit mond, de mi van mögötte? So the man went back and he began to hear with a different pair of ears. És visszament az ember, és teljesen másképpen hallgatta. And he began to see that, okay, she may be saying so many things, but there are emotions which she's not verbalizing. Tehát megértett, hogy sok mindent mond, de vannak olyan érzelmek, amiket nem fejez ki szavakban. And when he began to understand what the underlying emotions were, then he began to understand her much better. És amikor elkezdte érteni, hogy mik a mögöttes érzelmek, akkor kezdte el érteni, mit is mond a felesége. So in any relationship, the first golden rule, one key principle, is first understand and then seek to be understood. Tehát ugye mindenféle kapcsolatban az az első szabály, hogy először is értsed meg a másikat, és aztán akart, hogy téged megértsenek. We have to really be open to exploring what is going on in another person's heart and mind. Nekünk ténylegesen késznek kell lennünk arra, hogy megértsük azt, hogy mi folyik
egy másik személynek a szívében. Dakṣa made no effort to contextualize Lord Shiva's behavior. Igen. Dakṣa nem is tett kísérletet arra, hogy megértse az összefüggést, hogy Dakṣa, vagy Siva miért úgy viselkedik. And therefore it led to a whole lot of problems. És ez aztán komoly problémákhoz vezetett. So the circumstances are very, very important. Tehát a körülmények nagyon fontosak. Number 3, Harmadik. importance. Fontosság. We have to ask ourselves, I'm about to enter into an argument. Fel kell tennünk a kérdést, mielőtt egy veszekedésbe kezdünk. Is it really worth it? Érdemes? Is it really important? Vajon annyira fontos ez? Is a topic that I'm about to argue over, is it really important? Vagy ez a téma, amivel mindjárt veszekedni fogok, ez van olyan fontos? Because we have to keep perspective in life. Keep perspective. Tehát ugye a dolgokat bizonyos szemszögből kell nézni. So very often there are many things in life which we could just drop. Az életben nagyon sok olyan dolog van, amit csak hagyhatunk a csodába. But because we're emotionally involved, it's difficult to let go. De mint hogy érzelmileg involválva vagyunk, ezért ezt nehéz megtenni. And that emotional involvement keeps us doggedly involved and focused. És aztán ez az érzelmi belemonyolódás aztán makacsá tesz minket. Was it really that bad that Shiva didn't stand up? Most tényleg annyira nagy baj volt, hogy Siva nem állt fel? What difference does it actually make to Daksha's life? Mit számít ezzel a Dakṣa életén? And was it worth all of the problems that ensued? És megérte mindazt a problémát, ami aztán következett? Yeah, so Daksha inflated the whole situation. Dakṣa felfújta ezt az egész helyzetet. A minor incident turned into something which was huge. Egy apró kis incidensből egy óriási nagy baj lett. The problem is that the argument may be so small, but the ego is big. Ugye az a probléma itt, hogy a maga veszekedés nem lett volna ilyen jelentős, de az ego azért felnagyította. And that's what causes the problems. És ez okozta a problémát. Number 4, Negyedik, acceptance. elfogadás. So we have to accept that sometimes there may not be a right answer El kell fogadnunk, hogy néha nincs jó válasz, or a wrong answer. vagy egy rossz válasz. It may not be that you're right and they're wrong. Lehet, hogy nem nekem van igazam, és nekik nincs igazuk. It may be that maybe you're both right in your own way, Lehet, hogy a maga módján mindenkinek igaza van. because all of us are different. Mindannyian különbözőek vagyunk. Diversity. Ugye a változatosság. Yeah, even twins, same parents, same environment. Ugye még ikrek esetében is ugyanazok a szülők, ugyanaz a környezet, Same food, same water, ugyanaz az étel, ugyanaz a víz, same upbringing, ugyanaz a neveltetés, but they can be so different. és mégis annyira eltérőek lehetnek. Such different tastes and desires. Különböző esetek, különböző vágyak. So naturally amongst people we've been brought up in so many different ways, in so many different environments, there's going to be differences in mood and Hát opinion. akkor mi a helyzet azokkal, akik különböző családban növekedtek, különböző helyzetben vannak? Hát nagyon különbözőek. So we should expect that there will be different understandings, different perspectives. Meg kell értenünk, hogy lehet különféle megközelítés, különféle megértés, más szempontok, Different approaches in life. különböző megközelítések az életben. So Daksha began his offensive behavior. Tehát Dakṣa tehát belement ebbe a sértő viselkedésbe. But he didn't have the strength, the inner strength to withdraw from that and really assess the És nem volt situation. benne meg az a belső erő, hogy visszahúzódjon ettől. Shiva, he understood that, okay, this is not a place where we're going to get anywhere, and he left the arena. Siva megértette, hogy hát ez most nem jó helyen vagyok, elmegyek innen. Sometimes the best thing to do is just to accept that this is the way it is and walk away. És sokszor az a legjobb megoldás, hogyha megértjük, hogy hát most nem jó helyen vagyok, és egyszer csak elmegyek. Finally, transcendence. És végül transzcendencia. We love to prove ourselves right. Imádjuk, hogy bebizonyítsuk, hogy mi nekünk van igazunk. Yeah, there's a great satisfaction when Nagy we can elégedettség establish that I was right
and you, even better, you were wrong. Igen, hát ez óriási nagy megelégedés, hogy nekem igazam volt, de ami még jobb, hogy neked nem volt igazad. So we have to step back Tehát kell tudni visszalépni, and transcend the concepts of right and wrong. és túllépni az igaz, nem igaz, vagy igazad van, nincs igazad kérdésén. The goal of life is not to settle every argument or to win every quarrel. Az életnek nem az a célja, hogy minden veszekedésben győztesek legyünk. Yeah? By the way, I mistranslated this because I didn't know what you mean by transcendence. Right. Hadd korrigáljam a slide-on, a dián, én akkor nem a transzcendencia a jó válasz, hanem inkább a felülemelkedés. Tehát az a felülemelkedés. Tehát felülemelkedni azon a kérdésen, hogy igazam van, nincs igazam. Both, actually. I'm going to come. Tulajdonképpen itt két dologról van szó, azért erről is van szó. Yeah. So the real aim is not about being victorious, but to seeing how there can be progress. Tehát a lényeg az, hogy nem az a fontos, hogy győzzünk, hanem hogy fejlődjünk, hogy haladjunk előre. If we concede or accept defeat, Hogyha kvázi elfogadjuk, hogy legyőztek bennünket, but it improves relationships. de ettől javul a kapcsolat, It helps us to develop character, segít nekünk abban, hogy a jellemünket fejlesszük, maybe humility. például alázatot. Humility is actually very empowering. Az alázat az nagy erőt ad, And if it opens up the opportunity for progressive solutions, és kinyitja az utat az előrevezető megoldások felé, then where's the loss? akkor mi a veszteség? We actually benefit. Amikor csak előny van belőle. So we shouldn't hesitate to back down if it genuinely helps us to move forward. Tehát nem szabad haboznunk visszalépni inkább egy helyzetből, hogyha ez segít minket abban, hogy fejlődjünk, hogy előre menjünk. Eventually we'll see that Dakṣa, he backs down, he apologizes, Végül látni fogjuk, hogy Dakṣa visszalépett és bocsánatot kért, and Lord Shiva accepts the apology. és az Úr Siva elfogadta a bocsánatkérést. But anyway, a lot more happens De before addig that még takes nagyon place. sok minden történik. And the other aspect of transcendence is that we have to remember that Krishna takes care of things. A másik aspektus ennek a transzcendenciának, hogy emlékezzünk kell arra, hogy Krishna elrendezi ezeket a dolgokat. Ultimately, we have to remember that not a blade of grass moves without Krishna's sanction. Tehát végső soron emlékezzünk kell arra, hogy még egy fűszál sem görbül meg Krishna akarata nélkül. Are we really going to try to deal with and be victorious in every conflict in life? Hogyha arra törekszünk, hogy az élet minden konfliktusában győztesek legyünk, If we get involved in every conflict that we come across, then we'll end up having a nervous breakdown. és hogyha minden lehetséges konfliktusba beleszállunk, akkor előbb-utóbb össze fogunk csuklani. I think it was last year, I was talking to Devamita Maharaj, and he said you have to pick your battles. Tavaly nyáron itt járt Devamita Maharaj, és azt mondta, hogy válogasd meg a csatáidat. Otherwise, you'll be in such a disturbed state of mind constantly. Egyébként állandóan csak zavart lesz az elméd. And it makes spiritual practice very, very difficult. És így meg nagyon nehéz lelki gyakorlatokat végezni. So learning to mediate our conflicts helps us to meditate properly. It's a pun. English. Let's see again. Learning how to mediate our conflicts helps us to meditate better in the long run. Tehát az, hogyha megtanuljuk, hogy hogyan jussunk megoldásra egy konfliktusba, az segít abban, hogy jobban meditáljunk. It doesn't work in Hungarian, unfortunately. But anyway, it's okay. But doesn't rhyme. Yes. So this doesn't mean that we don't raise issues. Az nem azt jelenti, hogy nem
vetünk fel problémákat. We Nem beszélünk problémákról. we don't address problems when they arise. Of course we have Nem to. azt jelenti, hogy ha problémák jelentkeznek, hogy nem foglalkozunk velük. Persze, hogy kell velük Sometimes we have foglalkozni. to know that I've done what I can Tehát van az úgy, hogy én megtettem, amit lehetett. and let things go. És hadd történjen, aminek történnie kell. We have to become Krishna conscious. Krishna tudatosnak kell lennünk. That's the primary objective of life. Ez az életnek a legfontosabb szabálya, vagy célja. So this pastime gives us incredible insight into interpersonal interactions and conflict resolution. Tehát ez a kettelés nagyon, nagyon jó példát ad arra, hogy hogyan kell a konfliktusokat kezelni, és hogyan kell a kapcsolatokat ápolni. There's so many conflicts in our lives, in our communities, in the world. Nagyon sok konfliktus van az életünkben, a közösségünkben, a világban. So Bhagavatam here is giving us a great guide to conflict resolution. A Bhāgavatam egy nagyszerű útmutatást ad a konfliktus kezelés témájában. Okay. So we've described the first instance. Messy. Ugye itt van az első helyzet, eléggé zavaros. And Shiva leaves the yajna. Siva elmegy a jagjából, It continues. és folytatódik a történet. Daksha also left. Daksa is elment, The yajna continued and life goes on. és a jagja folytatódik, és az élet folytatódik. So when Daksha came back, Amikor Daksa visszajött, then Brahma made him the head of sacrifices. akkor Brahma rábízta az áldozat He folytatását. said to Daksha, okay, you carry on. És azt mondta Daksának, tessék, folytasd. And then you think, why would Brahma do that? Everyone can see that Daksha is acting like a spoiled kid. De miért csinálta ezt Brahma? Mindenki látta, hogy ez a Daksa olyan, mint egy elkényeztetett gyerek. That he's not really qualified to be a leader. Tehát igazán nincsen képesítve arra, hogy vezető legyen. There's so much envy and pride in his heart. Annyi irigység és büszkeség van a szívében. But Brahma knew that Daksha is on the road to ruin. De Brahma tudta, hogy Daksa már a romlása felé tart. He'll be in charge of sacrifices, his ego will increase, his envy will increase, his offenses will continue. Tehát azzal, hogy ő irányítja az áldozatot, azzal növekedni fog az irigység a szívében, envy? His pride, A büszkeség, his envy, az irigység, and ego. Ego. és az egója fog csak duzzadni tovább. And therefore, ultimately, pride leads to a fall. Tehát a büszkeség a bukáshoz vezet. Yeah. So ultimately, he will be smashed. Brahma knew. Tehát Brahma tudta, hogy a végén Daksának a bukása sorsa. Things would naturally come to their conclusion. A dolgok természetesen eljutnak a végkifejletig. So then Daksha started to do more and more sacrifices. Tehát Daksa csinált több és több áldozatot, But Shiva was never invited to these sacrifices. de Sivát nem hívták az áldozatokhoz, And he was never given oblations. és nem is kapott azoknak a áldozati értékből, oblation, áldozati felajánlásokból. Yeah. So then, on one occasion, Sati was looking out of the window. Egy ilyen alkalommal Sati kinézett az ablakon, And she saw in vimanas, flying planes, she látta, saw hogy ezek so many people, and they were heading towards her father's house. és tehát látta, hogy egy csomó ilyen vimána, ilyen virágrepülő tart az apja háza felé, They were all dressed up. mint szépen fel voltak They were very költözve, happy, boldogok voltak, smiling, mosolyogtak, chattering, csacsogtak, excited. nagyon izgatottak They were voltak. going to a party. Mennek a buliba. It was another Daksha yajna, Ez megint egy Daksa jagja volt. but Sati is not invited. És Sati is not invited. Satit nem hívták meg. Shiva is not invited. Nem hívta meg a lányát. And Sati said, they're all going to my father's house.
Sati azt mondta, mennek az apám házához, There must be something special going on. valami nagyon különleges történhet. I really want to go. Én nagyon szeretnék Let's menni. go, let's go. Na, hadd menjek. Shiva said, I'm not going. De azt mondta, nem megyek. And I advise that you don't go either. Sorry, Siva mondta. Shiva Siva said, mondta, nem megyek, és nem menjél. again, yeah. I advise that you don't go either. Azt ajánlom, hogy ne menjél. Because your father, he doesn't like me, he doesn't respect me. Az apád nem szeret engem, nem tisztel engem, And therefore, if you go, then you're representing me, and what will your father do? He'll end up disrespecting you. tehát hogyha te mész, akkor te engem fogsz képviselni, és mi fog történni, hogy az apád tiszteletlenül fog beszélni And when he veled. does that, És ha ezt csinálja, then it will be very difficult for you to take. akkor nagyon-nagyon nehéz helyzet lesz. You're only going to be pained and hurt through this situation. Do not go. Ebbe a helyzetbe te csak sérülni fogsz, ne menj. It will only lead to a bad outcome. Nagyon-nagyon rossz vége lesz. Trust me, don't go. Higgyél nekem, ne menj. So Sati's in two minds. Hát Sati most akkor nem tudja, mit csináljon. It sounds, he's making sense. He makes sense. Shiva makes sense. De amit mond Siva, az logikus. He's my husband. I should listen to him, right? Ő a férjem, tehát akkor hallgatnom kell rá. But I want to go for the party. Szeretnék menni a buliba. Everyone likes a good party. Mindenki szeret egy jó bulit. Get to dress up and see my family. I haven't seen them in such a long time. Felöltözni szépen, nézni, találkozni a családommal, akivel Who régen doesn't nem like találkoztam. these nice social occasions? Jó kis társadalmi alkalom. What should I do? Mit csinálja? Sati was torn. Tehát Sati vívódott. In the end, what does she do? Végén mit csinált? She goes. Elment a buliba. She goes to the party. Elment a buliba. So Sati goes to the party and she sees that Dakṣa, her father, ignores her. És elment a buliba, de látta a buliba, hogy az apja, Dakṣa, az apja, őt nem is keresztül néz rajta. Only her mother and her sisters Csak a greet her. testvérei és az anyukája. How many sisters does she have? Hány lány testvére van? Like 15. Yes. 15. Everyone was scared. Mindenki félt. Everyone was scared because if they are seen to be kind to Sati, then it's like they're siding with Shiva and therefore against Dakṣa. Ugye nagyon féltek attól, hogyha kedvesek Satival, akkor az azt jelenti, hogy a Siva oldalán vannak, és akkor ebből baj lesz. So it was a very tense kind of situation. Eléggé feszült volt a helyzet. Yeah. So they didn't want to be associated with Sati because then they'll go against Dakṣa. Tehát nem akartak Satival társulni, mert akkor ez azt jelenti, hogy Dakṣával állnak szemben. And when Sati saw the sacrifice, she saw that there were no oblations, no offerings being given to Lord Shiva. És amikor Sati látta az áldozatot, akkor látta, hogy semmilyen áldozati felajánlást nem tesznek Sivának. So Dakṣa had cut Shiva out of the sacrifice. Tehát Dakṣa kizárta Sivát az áldozatból. So when Sati saw this whole situation, Amikor Sati látta ezt az egész helyzetet, her father was ignoring her. az apja keresztül néz rajta, She felt this whole cold atmosphere from most of the attendees. és hogy a résztvevők legnagyobb része ilyen hidegen bánik vele, And worst of all, her husband was being disrespected, disregarded, és ami a dismissed. legrosszabb az, hogy a férjét azt nem tisztelték, és figyelmen kívül hagyták, She became very angry, akkor nagyon begurult, very upset. nagyon dühös lett. So then, what do you do? Akkor mit csinálsz? Shastra says there are three responses when you see blasphemy of a Vaishnav. A sásztra azt mondja, hogy 3 reagálás lehetséges arra, hogyha egy vajsnavát sértegetnek. Number one, you leave the place. That's what a brahmana does. Az első az, hogy ott hagyod a helyet, ez az, amit Brahma tett. Yeah, so that's what Lord Shiva did. Ezt csinálta az úr Siva is. Number two, you cut out their tongue. 2, kivágod a nyelvét. Who would do this?
Ki az, aki ezt csinálná? Yeah, so Kshatriya will cut out the tongue. A ksatria az kivágja a nyelvét. Brahmana will leave, Kshatriya will cut out the Brahmana tongue. elmegy, a ksatria kivágja a nyelvét. Does anyone know what the third option is? Mi a harmadik opció? Suicide. Öngyilkosság. Yeah. So this is the option for Vaishyas and Shudras. Ez a vajsák és sudráknak a reakciója. Yeah. So Sati looked at the situation. Sati áttekintette a helyzetet. She said, I cannot believe this is happening. Nem hiszek a szememnek. I cannot believe how my so-called father is behaving like this. Nem tudom elhinni, hogy az úgynevezett apám így bánik velem. And I know my father, there's nothing I can do to stop him from behaving in this way. És tudom, hogy az apámat semmi nem tudja megváltoztatni ebben a viselkedésében. And one of my names is Dakshayani, the daughter of Daksha. És az én egyik nevem az Dakshayani, azaz Daksa lánya. I want to have nothing to do with this person, Daksha. Nem akarom, hogy bármi közöm legyen ehhez az emberhez, az Daksához. So better I just die. Jobb, ha egyszer meghalok. So she began to, you know, the earth, the body is made of earth, water, fire, air, ether. Warm it up in the Lord. Ugye a test az 5 elemből van, föld, víz, levegő, tűz, éter. So she began to meditate deeply on the fiery element within her body. Úgyhogy ő nagyon mélyen elkezdett meditálni a testében levő tűzelemen. And through the depth of her meditation, her body was ablaze. És a meditáció mélységében a teste egy pillanat alatt lángokban tört ki. So in effect she burnt to death. Tehát halálra égette magát. Self-immolation. Öngyújtás, önégetés. Everyone looked at this whole situation in shock. Mindenki le volt döbbenve ezen a helyzeten. How did it come to this? Hogy jutott idáig a helyzet? Yeah, so it starts small, but things can very quickly snowball. Ugye a dolog csak kicsivel kezdődött, de nagyon gyorsan, mint a lavina megnőtt. Lavina, snowball. Avalanche. Lavina means avalanche. Avalanche, but if I say snowball, people would think about hógolyó. It gets bigger and bigger and bigger and bigger, you know? Tehát lavina, mondjuk lavina. So, when this happened, then Shiva's followers who were there, they immediately went to attack. Amikor ez történt, akkor Siva követői azonnal támadásba lendültek. Then Bhrigu Muni, who was a supporter of Daksha, akkor Bhrigu Muni, aki a Daksa oldalánál állt, he activated the demigods who then fought off Shiva's followers. Aki aztán aktiválta azokat a félisteneket, akik aztán a Siva követőit kezdték el gyapálni. It's a huge fight, you know. Hatalmas verekedés tört ki. So then Shiva's followers, they went back and they told Lord Shiva what was happening. Aztán az Úr Siva követői elmentek Sivához és elmondták neki, hogy mi történt. And Shiva couldn't believe his ears. És Siva nem hitt a füleinek. His wife, his life and soul had committed suicide. Az ő felesége, az ő élete öngyilkosságot követett el. And Daksha had driven his wife to this. És a Daksa juttatta ebbe a helyzetbe a feleségét. So Lord Shiva took a hair from his head. És akkor az Úr Siva kitépett egy hajszálat a fejéről. I would demonstrate, but I don't have any. Nem tudom bemutatni, mert nincs haja. He took a hair from his head and he threw it to the ground. A földhöz vágta. And from that came a huge, menacing demon called Virabhadra. És ebből egy borzasztó gonosz démon, hatalmas gonosz démon lett. What's the name? Virabhadra. Virabhadra. Yeah. Huge, menacing. Nagyon gonosz. Gonos. Yeah. And this Virabhadra, he went to the sacrificial arena. És ez a Virabhadra elment ebbe az áldozati arénába. Yeah, he's quite menacing, right? They see the picture now of Virabhadra. Yeah. He began to destroy everything and destroy everyone.
és nekiállt mindent elpusztított, és mindenkit He elpusztított. pulled off Brigu's moustache. Kihúzta Brigu bajuszát, He plucked out Bugger's eyes. és kinyomta kinek a húzász? Bugger. Baga a szemeit kitolta, And he smashed Kusha's teeth. és a fogait ennek az illetőnek. So these all perpetrators in the whole. Ezek voltak a ludasak ebbe az egész. So Virabhadra was finishing everyone. Szóval Virabhadra mindenkit elpusztított. And then he took Daksha. Aztán fogta Daksát, You see? There. He took Daksha. Right? Anyway, you see that. He took Daksha and he took him like a goat about to be sacrificed. és úgy kezelte, mint hogyha egy kecskét akarna mindjárt leáldozni, And he decapitated him, és lecsapta a fejét, cut his head off. levágta a fejét. So, in this way, Daksha was finished. Ezzel Daksának annyi volt. Yeah, this is Kali Yuga, right? Ugye ez Kali Yuga. So, in a similar kind of way, things like this happen in our lives. Not exactly like this, Hát ugye nekünk is ilyesmik történnek az életünkben, nem pont így, but things can get very bloody. de a dolgok nagyon véresen tudnak alakulni. I mean, you look around in the world today. Hát megfigyelhető a mai világban is. I don't need to talk about what's going on. Nem akarok beszélni arról, most mi történik a világban. But I think the world leaders could do with some of these Bhagavatam lessons. De azt hiszem, hogy nem ártana, hogyha a világ vezetői is tanulmányoznák a Bhagavatamnak ezeket a tanításait. Sometimes people ask, okay, so why did Shiva have Daksha killed in this way? Isn't he going down to Daksha's level? Sorry. Sometimes people ask, why did Lord Shiva have this demon created and then Daksha was killed? Is he going down to Daksha's level? Tehát, hogy vajon amikor Siva ezt a dolgot csinálta, hogy ezt a démont teremtette, és rajta keresztül ezeket így rendezte le a dolgokat, hogy ezzel nem szállt el le ő a Daksha szintjére. So it's explained, the Acharyas explained that actually this was all for Daksha's benefit. De az ácsárják elmagyarázzák, hogy mindez Daksha javára szolgált. If Daksha wasn't killed now, then he would just continue to create offenses. Hogyha Daksát abban a pillanatban nem ölik meg, akkor csak folytatta volna a sértések halmozását, Harming more people több embert megbántott volna, and just digging a deeper hole for himself. és csak annál nagyobb, mélyebb gödröt ásott volna magának. And if he didn't kill him now, then Daksha would have to suffer for a very, very long time in the lower planetary systems. És hogyha akkor nem ölik meg, akkor Daksának még többet kellett volna szenvednie az alsóbb rendű bolygószinteken, bolygórendszerekben. Killing him now would allow him to have a fresh start. That was the point. Azzal, hogy most megölték, azzal egy új kezdethez jutott. So actually, killing Daksha was Lord Shiva's magnanimity, mercy and kindness. Tehát az, hogy Siva megölte Daksát, az ő nagyvonalúsága, nagylelkűsége, kedvessége volt. So when all of this happened, the demigods, they went to Lord Brahma. Amikor ez történt, akkor a félistenek elmentek az Úr Brahmához, And they explained that this sacrifice that they were conducting was just annihilated. és elmagyarázták neki, hogy ez az áldozat, amit végeztek, ez megsemmisült. Lord Brahma explained, what do you expect? Az Úr Brahma elmondja, ezt mit gondoltatok? If you commit Vaishnava parad, then what else do you expect? Hogyha Vaishnava aparádot követtek el, sértéseket Vaishnavák ellen, akkor mit vártok? So what should one do? Mit kell csinálni? Has anyone ever offended a Vaishnava? Valaki megbántott valaha egy Vaishnavát? Okay, let me ask, has anyone never offended a Vaishnava? Van-e olyan, aki soha nem sértett meg egy Vaishnavát? I know I have.
Tudom, hogy én megtettem. And I know what it does to one's spiritual life. És tudom, mit tesz ez a lelki életünkkel. It's very, very damaging for our spiritual life. Nagyon-nagyon káros. So we have to know what to do if we offend a Vaishnava. First of all, we should be very És careful nagyon fontos, not hogy to. tudjuk, hogy What should we do if we hogy offend? mit tegyünk, hogyha egy sértés történik egy Vaishnava ellen. First and foremost, we have to be very careful not to offend. A legfontosabb az, hogy ne kövessünk el ilyen sértést. But what do you do if you know you've offended a devotee? De mit tudsz csinálni akkor, hogyha tudod, hogy megsértettél egy baktát? Question. Kérdés. We need to ask for forgiveness, and I've heard if it's public offense, we need to publicly. Nyilvánosan bocsánatot kérni tőle. So you have to, if it's public, then you have to be. Yeah. Ha nyilvános, Yeah. akkor bocsánatot Yeah. kérni. Yeah. You have to beg for forgiveness. And if it's public, if you've publicly offended them, then you should publicly. Igen, tehát hogyha ha sértést követtél el, kérj bocsánatot, ha nyilvánosan követted el a sértést, akkor nyilvánosan kérj bocsánatot. And also from Krishna. És Krishnától is. We see in the pastime of Durvasa Muni and Ambrish Maharaj. Ugye Durvasa Muni és Ambrish Maharaj ketteléséből tudjuk. Ambrish Maharaj is very soft-hearted. Ambrish Maharaj very lágyszívű volt. Durvasa Muni has offended him heavily. A Durvasa Muni pedig durván megsértette. So when Durvasa Muni goes and begs forgiveness from Ambrish, amikor Durvasa Muni Durvasa asks Ambrish for forgiveness. First it was to... Yeah, but I'm fast forwarding. Tehát amikor Durvasa Muni elmegy Ambrish Maharajhoz, hogy bocsánatot kérjen, then Ambrish Maharaj gives it very easily, very simply. az Ambrish Maharaj ezt nagyon könnyen megadja ezt a bocsánatot neki. But Krishna also has to be pacified. De Krishnát is meg kell békíteni. Krishna also has to forgive. Krishnának is kell kérni a megbocsátását. So then another aspect of what we should do if we've offended a Vaishnava is incessantly chant the holy names. A másik dolog, amit lehet csinálni, az, hogy szüntelenül a szent nevet énekeljük. Because one of the most deep or problematic offenses against the holy name is to blaspheme the devotees who have given their lives to the holy names of the Lord. Igen, mert ugye a szent név elleni sértésnek a legelső sértés, hogy olyan azok a vajsnavákat gyalázzuk, akik a szent név dicsőségnek terjesztésére szentelték életet. One may have committed so many sins, Akárhány bűnt elkövethettünk, so many terrible activities, terrible activities. Annyira szörnyű dolgokat, szörnyű tetteket, but Vaishnava Prad is much, much worse. de a Vaishnava aparád az sokkal-sokkal rosszabb. It's described that Jagai and Madai, Ugye ez a Jagai és Madai történetében is which is a beautiful megfigyelhető. picture. Ott a kép. They got the mercy. Megkapták a kegyet. How is it that Jagai and Madai, who were drunkards, meat eaters, woman hunters, rapists, so many, all of the terrible things under the sun you can imagine, they were doing everything. Ugye, hogy lehet az, hogy Jagai és Madai, akik mindenféle rosszat megtettek, alkoholt ittak, húst ettek, paráználkodtak, minden. But they got the mercy of Nityananda Prabhu and Chaitanya Mahaprabhu. De megkapták mégis Nityananda Prabhu és az Úr Chaitanya kegyét. So in Chaitanya Bhagavatam it's described how they got the mercy. A Chaitanya-Bhagavatban leírják, hogyan kapták ezt a kegyet. Because they were such fallen individuals. Annyira elesett egyének voltak, Because they were involved in so many terrible activities, unsavory annyira sok activities. borzasztó, csúnya dolgot csináltak, The devotees stayed away from them. hogy a bakták elmentek tőlük. They never came near devotees. Nem, közelükbe sem mentek a bakták. So that meant they didn't have the chance to associate with devotees. Ami azt jelentette, hogy nem volt lehetőségük, hogy baktákkal társuljanak. And therefore they didn't have the chance to offend the devotees. És így nem is volt lehetőségük arra, hogy megsértsék a baktákat. And therefore, in their long list of terrible activities,
Vaishnav aparad, the worst of all, was not one of them. És így azon a hosszú listán, ahol az összes csúnya tettük szerepel, a Vaisnava aparád az nem volt rajta. They didn't know any Vaishnavas to blaspheme them. Nem ismertek Vaisnavákat, akiket megsérthettek volna. So all of the other terrible activities, you know, we say yani kani cha papani brahma hatyadikani cha. Even the sin of killing a brahmana can be nullified by simply circumambulating Tulsi Marani. Ugye szoktuk énekelni, hogy Jáni, Káni, Csapapáni, stb. Ugye még az a borzasztó tett is egy brámanát megölni, még az is megsemmisíthető, hogyha körbejárjuk Tulsi Dévit. So devotional process is so powerful, so strong. Az odaadó folyamat annyira erős. But there's one thing that Krishna is very unforgiving with. De Krishna egy dolgot nem bocsát meg, And that's offending the Vaishnavas. hogyha megsértünk egy Vaisnavát. Because they're very, very close to him. Mert az nagyon közel vannak a Very szívéhez. dear to his heart. Nagyon kedvesek And neki. so this pastime Ambarish Maharaj, it says, Sadhavo hridayam mayam sadhunam hridayam tuam madanyatena jananti naham tebhyo managapi. That the devotees are in my heart and I am in their heart. A bakták az én szívemben vannak, és én is az ő szívükben vagyok. The devotees know no one else but me. A bakták nem ismernek más, csak engem, And what's most surprising is that I know no one else but them. és mondja azt is, bármilyen meglepő, hogy én sem ismerek senkit, csak őket. So devotional life, we're on a razor's edge in various ways. In devotional life, we're on a razor's edge in various ways. Tehát az odaadó szolgálat során, de odaadó életben gyakorlatilag borotva élen táncolunk. One of the points is that we need devotee association. Az egyik dolog az, hogy szükségünk van a bakták társulására. We can't survive and progress in devotional life without the sangha of Vaishnavas. Nem tudunk a lelkiletben fejlődni, előre haladni a szanga Vaisnavák társulása nélkül. At the same time, we have to be very careful how we interact with them because we're playing with fire. Ugyanakkor meg nagyon óvatosnak kell lennünk, hogy hogyan viszonyulunk, hogyan társulunk a baktákkal. You'll be sitting next to someone in the room, you know, serving with a devotee. You think, who is he? Who is she? What's so special about them? Nothing. Ugye itt vagyunk egy teremben, egymás mellett ülünk, de hát ne gondolkozzunk úgy a másikról, hogy hát most kicsoda ez, mi a különös benne. We do not know who we're sitting next to. Nem tudjuk, ki ül mellettünk. And we don't know what's in their hearts. Nem tudjuk, mi van a szívükben. And therefore we have to be very careful about how we interact with És devotees. ezért nagyon óvatosnak kell lennünk, hogy milyen kapcsolatban vagyunk a baktákkal. Mataji, you had a question? Van kérdés? Magyarul mondanám, hogy gyakran előfordul az, hogy van mondjuk A és B bakta között konfliktus, és akkor az A azt gondolja, hogy a B a hibás, a B azt gondolja, hogy az A a hibás, és akkor ki kér kitől bocsánatot. There's in such situations when there is Bhakta A and Bhakta B and they have a conflict and well, Bhakta A thinks that Bhakta B is wrong, Bhakta B thinks Bhakta A is wrong. Now who will ask for forgiveness from whom? Whoever's the more advanced Vaishnava. Az attól, aki a fejlettebb Vaisnava, Whoever's the more realized Vaishnava. vagy a megvalósítottabb Vaisnava. Shishidanitai Vijay Gauranga ki. Csaj! Whoever is able to let go of their ego. Akár bárki, aki okos enged, szamár szenved. Whoever's There's a saying, very much in a playground saying, the clever lets go, the ass is suffering. right. Okos enged, szamár szenved. And you know, these principles that we just spoke about, these 5 principles. So, Whoever is able to compute these and apply them better in their lives. ugye ezek a felsorolt 5 téma, 5 szempont, aki jobban tudja ezt alkalmazni,
azt tudni fogja, hogy mit kell tenni. And person A may say, okay, I take the humble position. Person B may feel that they've won. Ugye A azt gondolja, hogy akkor jó, akkor én alázatos helyzetet fogok elfoglalni, és bocsánatot kér. B azt gondolja, győztem. But who's actually won? De ki győzött igazán? Who's actually the winner? Ki a győztes? And whose court are you the winner in? Who's? Court. Ja. És ki kapta a gólt? Whose court counts the most? Is it like ballpark or? Court, meaning, it's a judge. Okay. Oh, sorry. So say again, whose court? Whose court counts the most? Tehát, the most kinek a important? bírósága lesz a súlyosabb? Krishna. Krishna's court is what's most important. So, Krishna bíráskodása a döntő. How does Krishna see and assess the situation? Krishna hogy fogja felmérni ezt a helyzetet? And there's one thing that Krishna is most pleased by. És van egy dolog, ami a legjobban tetszik Krishnának, When there's cooperation. amikor van együttműködés. There's another thing which he's very pleased by. Van még egy dolog, ami nagyon tetszik neki? Humility. Az alázat. It's described that in the Śrīmad-Bhāgavatam Rita, it's described that dainya, utter humility, is the root of prema. A préma gyökere az a teljes alázat. So that's what really pleases Krishna. Ez az, ami igazán tetszik Krishnának. That's what touches his heart. Ez, ami megérinti az ő szívét. That's what makes him think this person's mind, this devotee's mind. Ez az, amitől azt fogja gondolni, hogy ez a bakta, ez az én baktám. This is what softens our heart. Ez az, ami megpuhítja a szívünket, lágyítja a szívünket. And a soft heart is a heart that can chant the holy names constantly. És egy lágy szív az, amely képes arra, hogy a szent nevet szépen énekelje. Tranada pisunichena, taroriva sahishnuna, amanina manadena, kirtaniya sadari. So if one is humble like a blade of grass, tolerant like a tree. Humble like a blade of grass, tolerant like a tree. Tehát, hogy alázatos, mint egy fűszál, és béketűrő, mint egy fa. It respects all others, but expects no respect in return. Tiszteletet tanúsít mindenki iránt, de senkitől nem vár el tiszteletet. Tough to respect others, but actually to not expect respect in return. Tehát, hogy másokat tisztel, de nem várja el, hogy őt tiszteljék. We all have a bit of daksha within us. Mindannyiunkban van egy kis daksa. They talk about the Arjun within. Will Smith. So, Will Smith talks about the Arjun within. You've heard of this? Who speaks? There's an actor called Will Smith. I don't know if he's very popular these days, but anyway, Will Smith. Will Smith? Who is Will Smith? He's an actor, Hollywood Színész. actor. Hollywood Okay. actor. Tehát van egy Hollywood színész, Will Smith, igen. Will Smith, and he talks about the Arjun within, És ő arról beszél, hogy van egy Arjun belül, the warrior within us. a harcos. In the same time, we all have a daksha within. De nekünk egy daksa is van bent. Yeah, how can you not respect me? Hogy nem tisztelsz engem? What's wrong with you? Mi bajod? Do you not see who I am? Nem látod, ki vagyok? Do you not understand who you're in the presence of? Nem tudod, kinek a társaságában? Yeah, so there's an element of that within us all. Ugye, bennünk is megvan ez. Krishna wants us to circumvent that, to subdue that element, Krishna azt akarja, hogy ezt az elemet, ezt valahogyan fékezzük meg, and to become actual servants. és legyünk a szolgáik. And if service in an argument means I take the humble position and allow things to move forward, És hogyha egy adott szituációban én elfogadom az alázatos helyzetet, akkor attól a dolgok mehetnek tovább. allow there to be unity, Lehetőséget ad arra, hogy egységben legyen. allow there to be harmony in the circle of devotees, És hogy lehetőséget arra, hogy harmónia legyen a bakták között. then in Krishna's court you win. És akkor Krishna ügyeit megfogjuk. And winning means he's happy, he's satisfied, he's pleased. Ez akkor ő boldog, ő elégedett. Thus winning meaning we win if we make Krishna happy. Ugye mi akkor győztünk, ha Krishnát boldoggá tettük.
So that's what's important. Ez a fontos. So in all situations, this is why the transcendence topic is important. We have to really see things from Krishna's perspective. Minden helyzetben nagyon fontos, hogy transzcendensen közelítsünk, hogy azt nézzük, hogy Krishna szívében ez mit jelent. And I'm sure devotees have been in this situation, I definitely have, where I've taken the humble position, I can feel Krishna is happy. Igen, valószínűleg mindenkinek az életében volt már ilyen, az enyémben biztos, hogy elfoglaltam az alázatos helyzetet, és éreztem a szívemben, hogy Krishna ennek örül. And if it allows me to chant the holy names És better, akkor így jobban tudom énekelni a szent nevet. then that's the greatest benefit. Ez a legnagyobb előny. Kirtaniya sada hari. To chant the holy names of the Lord constantly. Ugye, hogy képesnek lenni arra, hogy a szent nevet állandóan énekeljük. So the world provides so many situations and opportunities for this. A világ rengeteg lehetőséget ad arra, hogy ilyen helyzetbe kerüljünk. We have to remember that this is all under Krishna's control and guidance. És mindig emlékeznünk kell arra, hogy mindez Krishna irányítása alatt áll. So it's an opportunity, at least for me, to grow. És hogy minden ilyen alkalom az lehetőség arra, hogy fejlődjek. It's okay, Machi? Jó? Hare Krishna. Okay, so Brahma says to the demigods, "You've offended a Vaishnava. What do you expect?" Igen, Brahma azt mondja, hogy hát megsértettétek a Vaisnavákat, akkor mit vártatok? So then all of the demigods, they went to Kailash. És ezért az összes félisten elment Kajlásra, And they begged Lord Shiva for forgiveness. és bocsánatot kértek Sivától. And is that I said Shiva? Yeah. And Shiva immediately acquiesced. He agreed. Siva rögtön megbékélt. No grudges. Nem táplált a szívében haragot iránt. He rejuvenated many of those who had been killed. Rejuvenated meaning Brought back to life. Okay. Tehát föltámasztott egy csomó olyan szemét, akit megöltek, And he gave Daksha the head of a goat. és adott Daksának egy kecskefejet. And in this way, Daksha came back to life. És így Daksa visszatért az élők közé. So through this, Daksha went through a great process of purification. Ezáltal Daksa egy nagyon fontos megtisztulási folyamaton ment The keresztül. same Daksha who had criticized him so heavily and seen him as an enemy was now humbling himself in front of Lord Shiva. Ugyanaz a Daksa, aki megsértődött Sivától és sértéseket vágott a fejéhez, az most alázatosan meghódolt neki. Lord Shiva accepted and swallowed so much blasphemy and disrespect. Az Úr Siva annyi sértést és annyi csúnya beszédet elfogadott, lenyelt. He could have said, Krishna, I worship you, I'm giving you so much. Vaishnavanam yatha Shambhu, I'm the greatest Vaishnava, and look at what you're giving me. Mondhatta volna, hogy Krishna, én vagyok a legnagyobb Vaisnava, én állandóan csak téged szolgálok, és akkor mit kapok tőled? But he was very peaceful. De nagyon békés volt. And in the long run, Daksha's now bowing in front of Lord Shiva. In the long run, we see Daksha's now bowing in front of Lord Shiva. Igen, és hosszabb távon pedig azt látjuk, hogy Daksa pedig meghajol Shiva előtt. Yeah, so Daksha became purified. Daksa megtisztult, And the example of Shiva is very instructive for us. és Shiva példája pedig nagyon tanulságos a mi számunkra. Yeah. So Sati died, of course, but then she came back as Parvati. Sati meghalt természetesen, de visszajött, mint Parvati. And she married Shiva. És hozzáment Shivához. Yeah. And their eternal union continued. És az ő örökös egyesülésük folytatódott. So we must remember
the dangers of offending Vaishnavas. Mindig emlékezzünk arra, hogy mennyire veszélyes a vajsnavákat megsérteni. In one purport, Prabhupada says that Daksha was offense personified. Egyik magyarázatban Prabhupada azt mondja, hogy Daksa a what person? Offense personified. Sértések megszemélyesítője. Offenses can take place in our vichar, our thoughts, Egy sértés lehet gondolatban, in our words, szavakban and in our deeds. és tettekben. Vichar, achar, prachar. Gondolat, beszéd, cselekvés. Yes. So we have to be clean of offenses in all three of these. Mind a három szinten tisztáknak kell lenni, menteseknek kell lennünk a sértésektől. In the Chaitanya Charitamrita, it's described as the mad elephant offense. Chaitanya Charitamritában ezt úgy nevezik, hogy ez az őrült elefánt. Vaishnava apradi uti hatimata is a mad. Imagine we go through so much effort and energy to grow the roses of devotional life. Képzeljük el, hogy annyi erőt, feszítést teszünk, és annyira sokat dolgozunk azon, hogy az odaadó életnek a rózsája kinyíljon. So much weeding first has to take Állandóan place. gyomláljuk, Preparing the ground, előkészítjük a talajt, planting the seeds, elültetjük a magot, watering, öntözzük, continuous weeding to make sure that they don't strangle. kiszedegetjük a gyomokat, And we have a beautiful bed of és roses. van egy gyönyörű rózsaágyásunk. So much effort and energy goes into it. Annyi erő, energia belement ebbe. And then it's described like we allow a drunken elephant to just trample all over our bed of roses. És akkor azt mondja, hogy és akkor engedjük egy részeg elefántnak, hogy összetapossa az egész kertet. We have to be very careful that we don't allow that mad elephant in to our garden. Tehát nagyon kell vigyázzunk arra, hogy ezt az őrült elefántot ne engedjük be a kertünkbe. Wherever there's pride, envy and anger, Ahol büszkeség, irigység és düh van, there is danger of offense. ott van a veszélye a sértésnek. So we have to be very, very careful. Tehát nagyon legyünk óvatosak. Some of you may have heard of Tribhuvanath Prabhu. He's a disciple of Prabhupada. He left the world in the early 2000s. Tribhuvanath Prabhu. Tribhuvanath Prabhu, He was a Prabhupada disciple Prabhupada tanítványa is már elhagyta a testét in the early 2000s, a 20 more than 20 2000-es years évek ago. elején. He had cancer, Rákja volt, and he was going for some, I think, chemotherapy or some surgery. vagy sebészi műtétre ment, vagy kemoterápiára, nem tudom. He was at Bhaktivedanta Manor. Ő Bhaktivedanta Manorban. And as he was leaving, one devotee said, "Good luck for the procedure." Aha. És akkor amikor indult a kezelésre, akkor az egyik bakta azt mondta neki, hogy sok szerencsét kívánok a kezeléshez. He said, "You must be scared. És azt biztos félsz tőle, You must be ugye? worried. What's going to happen?" Ugye biztos aggódsz, hogy mi fog történni. Tribhuvanath Prabhu, he was maybe if you don't know him, he was an Irishman, very full of charisma, very positive, very Aki nem charismatic. ismerte, ugye Tribhuvanath Prabhu egy ír volt, nagyon pozitív, nagyon karizmatikus ember. But he said very strongly, he said, "I'm not scared of anything. És azt mondta ennek a baktának, semmitől se félek. There's only one thing that I'm scared of. Egyetlen egy dologtól félek, That's offending or mistreating Vaishnavas." hogy egy vaisnavát megsértek, vagy rosszul bánok vele. He was just about to go for a surgery, and eventually, some short time later, he died of cancer. Ugye ment ugye kezelésre, és utána nem sokkal meg is halt rákban. But even in the face of such disease, he said, the only thing I'm actually scared of is Vaishnava aparad. Még az ilyen halálos betegség idején is azt mondta, az egyetlen dolog, amitől félek, az a Vaishnava aparád. So these pastimes remind us again and again that we should be very mindful. És akkor ezek a kezelések ismét és ismét emlékeztetnek bennünket arra, hogy nagyon óvatosnak kell lennünk. Okay, does anyone have any questions? Van-e kérdés? I'm quite proud of myself. I've left time for questions. Yes. My question is,
by nature, not by nature, by arrangement, these situations, scenarios, altercations show up, which test us if we are pure in heart, if we are mature enough to show humility. And then in that case, if we show humility, I assume our heart softens, as you said, or if not, then we come to aparad and our heart hardens. But let's say... Can you translate that bit? Can you repeat also because the Yes. microphone doesn't hear? So Levi Prue here was just saying how in our day-to-day lives these situations arise where there's a potential for aparad, and depending on our reaction to that, we may take the humble position, and in this way our heart becomes softer, and we may offend, and in that way our heart becomes hard. Tehát, hogyha hétköznapi életben ilyen helyzetekbe kerülünk, akkor lehet, hogy az alázatos helyzetet választjuk, és akkor a szívünk lágyul, vagy ha pedig a támadó helyzetet, vagy sértő helyzetet foglalunk el, akkor a szívünk megkeményedik. Now we hear great acharyas like Bhaktivinoda Thakur and Narottam Das Thakur talk about how fallen they are, assessing their situation. Of course, we cannot really compare. I cannot compare myself to them. But if we are not met with these situations, which are testing us, if we're humble enough, if we're not getting into altercations, but we notice that internally we are comparing or assessing or criticizing devotees, still on the outside we're not committing any offense, we are treating them regularly, but as you said, there are these three aspects of Vaishnava offense. So what can we do to purify that stage of, was it achar or vichar? Vichar. Vichar. So we may not externally be doing anything in order to offend devotees, but internally our vichar is offending devotees. What do we do about that? How do we purify? Tehát hogy hogyan védjük ki azt, hogyha nem külsődlegesen, nem szavakban vagy tettekben nem vagyunk sértőek, de azért a gondolatunkban sértők vagyunk, akkor mi a teendő? So it's described that in Kali Yuga we are not punished or we don't receive the reaction to our thoughts. A Kali Yugában az a kedvezmény van, hogy amit gondolunk, annak nincs visszahatása. In Satya Yuga, your thoughts you're responsible for as well. A Satya Yugában még a gondolatainkért is felelősek vagyunk, felelősségre You vonnak. have to pay the price for them. But in Kali Yuga, no. Kali Yugában ez nincs. Does that mean that we can just allow our mind to go on free for all and go in all sorts of directions? Ez azt jelenti, hogy akkor engedhetjük, hogy az elménk mindenféle kalandozásokba bele menjen? No. Nem. Surprise, surprise. Bármilyen meglepő, nem. One reason is because it's not very good thoughts, not positive thoughts, not Krishna conscious thoughts to offend Ezek a devotees. gondolatok nem Krishna tudatos gondolatok, nem pozitív gondolatok. And the thoughts will have the effect on the heart. És a gondolatok a szívre is hatnak. If you're thinking ill of Vaishnavas, it will still make the heart harder. Igen, tehát ha rosszat gondolsz egy Vaisnaváról, az még mindig keményíti a szívedet. And you can experience that. És ezt te meg is tapasztalhatjátok. Even if internally you're thinking ill of others, then you feel that the heart is becoming harder. Tehát, hogyha másokról rosszat gondolsz, akkor érezni fogod, hogy a szíved keményedik. You feel less care and compassion for others. Kevésbé törődsz másokkal, kevésbé vagy velük And együttérző. when you become sensitive, then you see that chanting the holy names becomes more difficult. És ha ez történik, akkor a szent név éneklése nehezebb lesz. The holy name doesn't roll off the tongue. A szent név nem fog úgy gurulni. Sometimes devotees say that it takes a long time for them to chant around. Azt mondják bakták, hogy nagyon sokáig tart, míg egy kört elmondanak. The first question I ask them is, are they careful in terms of how they're interacting with the devotees? Az első kérdés, amit felteszek nekik, hogy eléggé óvatosak vagytok-e a más baktákkal való kapcsolatban. Because if we're offending devotees, then the holy name is reluctant to come to the tongue. Mert hogyha sértőek vagytok, akkor a szent név nem akar kijönni. The holy name steps back.
visszalép a szent név. Conversely, when the holy name is pleased, it Amikor rolls off the viszont tongue. amikor a szent névnek a kedvére teszünk, The relationship with Harinam Prabhu, with the holy name, is very live. a Harinám Prabhuval, tehát a szent névvel való kapcsolatunk az nagyon élő. And Harinam Prabhu is very sensitive to whatever we do, think or say. És a Harinám Prabhu nagyon érzékeny arra, hogy mit teszünk, mit gondolunk, mit mondunk. So if we're not behaving in the right way, even internally, then the holy name responds. Mert hogyha nem megfelelően viselkedünk, akár csak gondolatban is, akkor erre már reagál a szent név. So that's the first thing. Second thing is, if we are internally offending Vaishnavas, then that can and over time will come out in our actions and words. A másik dolog pedig az, hogyha gondolatban sértőek vagyunk más vaisnavákkal szemben, akkor előbb-utóbb az ki is jön a szánkon. Some people are better at hiding it than others. Some people are better at hiding it than others. Vannak, akik ügyesebbek ezt elrejteni, mint mások. But eventually it comes out in our words and actions. And we may think that it's not coming out. Tehát lehet, hogy azt gondoljuk, hogy nem jön ki szavakban vagy tettekben, But a sensitive person can feel it. de egy érző ember, egy érzékeny ember az ráérez. So in vichar also we have to become pure. Tehát muszáj, hogy a gondolkodásunkban is tiszták legyünk. And the best thing to do is to glorify the devotees. A legjobb dolog az, hogyha dicsőítjük a baktákat. And it's such a wonderful thing to do. Ez annyira egy jó dolog amúgy is. In the ashram, when I was at Bhaktivedanta Manor, every month we'd celebrate the birthdays of all of the devotees whose birthdays fell in that month. A Bhaktivedanta Manorban minden hónapban megünnepeltük a születésnapját azoknak, akiknek arra a hónapra esett. And so we'd all go around and we'd glorify the devotees. Körbejártunk és dicsőítettük a baktákat. And I think I've given this example before. There were some times when I was racking my brains thinking, okay, if I need to glorify this person, what am I going to say? Igen, sokszor volt, hogy facsartam az agyamat, hogy hát nekem ezt a szemét kell dicsőítenem, hogy mit fog mondani? You know, for some people it's easy. For some people you're thinking, my God, I can't think of anything I want to say about this person that's positive. Ugye van, akinek ez könnyen megy, de van, akinek ez nagyon nehezére esik, hogy találni valami pozitívot a másikon. But then I just hear other devotees. And there's a person who I can't think of anything positive to say about. But then there's others who are pointing out their good qualities. De ugye lehet, hogy én nem tudok rá mondani jót, de nézzük meg, hogy vannak mások, akik látják benne a jó tulajdonságot. And I realized I was so covered by my offense. Rájöttem, hogy annyira be vagyok fedve a sértésem által, I wasn't able to see the reality. nem láttam a valóságot. Which is that everyone has a mix. Conditioned souls, a mix of positive Ugye mi and negative. feltételekhez kötött lelkek, vagy mindenkinek van egy keverék, vannak jó, meg nem jó tulajdonságok. And we have to be like bees and not flies. Nekünk muszáj, hogy úgy viselkedjünk, mint a méhek, nem a legyek. So what is a fly? You can have a beautiful bed of roses, but a fly will find a little bit of stool somewhere and grab Ugye, it. hogyha van egy gyönyörűséges virágágyásod, akkor a légy az addig repül, amíg talál egy darab ürüléket. And what is a bee? You may have a huge rubbish heap, Mit csinál egy méh? Lehet, hogy van egy nagy trágyadomb, but the bee will find a little flower and some nectar there. de a méhecske az megfogja talán ezt a pici virágot, és abból So we have to be a bee. We nektárt. have to be a bee. Legyünk méhek. And if they're a Vaishnava, then there's automatically so many things to glorify. És hogyha valaki Vaisnava, akkor már automatikusan vannak jó tulajdonságok. So I found it a very powerful exercise, Ez egy nagyon erős gyakorlat. at those birthday celebrations, just to glorify the devotees. Tehát nagyon, nagyon jó gyakorlat ez, hogy csak dicsőíteni a baktákat. And I learned a lot from my colleagues about glorifying the Vaishnavas. És azok, akik a többiek, amik dicsőítenek, tanulok tőlük egy csomót. And I tried to make this a part of my own psychological makeup to glorify the devotees regularly. És megpróbálom ezt a saját pszichológiai
struktúrámba beépíteni, hogy dicsőíteni a baktákat. And it's very therapeutic actually. És ez gyógyító is, gyógyító ereje van. Materially also good, Még spiritually great. anyagi szinten is gyógyító. It's much nicer to be nice about people. Sokkal jobb kedvesnek lenni az emberekkel. Yes, Machi? Nem kérdés, csak egy hozzáfűzés, egy This is a comment, not a question. mondta, hogy ő azt próbálja gyakorolni, ha szándékosan vagy véletlenül kicsúszik a száján egy sértés, a másik baktával kapcsolatban akkor gyorsan megpróbál 3 pozitív tulajdonságot társadalni. So the comment was that there is a devotee who has a practice that whenever he thinks some ill of another devotee, immediately tries to find 3 good qualities in that devotee. Good practice. Very good practice. Nagyon jó gyakorlat. And just generally to it's such a wonderful thing to glorify devotees and Ez Krishna annyira jó satisfied. dolog a baktákat dicsőíteni, és ezt Krishna nagyon szereti. And if our society could be more full of that, És hogyha ezt többen csinálnák a közösségünkben, somehow when you glorify, when you hear the glorification of someone else, amikor hallod valakinek a it's another test. dicsőítését, How do you feel? hogy érzel, mit érzel, hogyha hallod, hogy másokat dicsőítenek? One thing is to glorify. When you hear the glorification, how do you feel? Egyik dolog az, hogy te dicsőíted, de mi van akkor, hogyha mások dicsőítik? It's Mit a good érzel? measure of my level of envy. Ez egy nagyon jól lehet mérni ezzel az irigység And it szinten. may vary according to who's being glorified. És ugye ez attól is függhet, hogy kit dicsőítenek. There are some people who we don't really have a rivalry with, Vannak emberek, akikkel nem rivalizálunk, but then there may be people who we are kind de of lehet, hogy clashing vannak with. olyan emberek, akikkel rivalizálunk. So if you hear glorification of this person, okay, yeah, great, it doesn't really matter to me. But this person, the person who we are competing with internally or externally also, we don't want to hear their glorification. Ugye, hogyha valami olyan személyt dicsőítenek, akivel mi egy ilyen versenyhelyzetben vagyunk, hát azt mi nem szeretjük hallani. It is all about the ego. Mind az egóról szól. We're governed and driven by the ego. Az egónk irányít minket. And it feels good to hear his bad things about him, because subtly what it does is that it puts me in a higher position. Ugye, és a másik dolog, hogy szeretem hallani, hogyha másokra rosszat mondanak, mert az engem egy ilyen magasabb helyzetbe emel. So it's all a battle of the ego. Tehát ez mind az egók harca. But if we can get away from this ego, Tehát, ha meg tudunk szabadulni ettől az egótól, there's a false ego, ettől a hamis egótól, that I'm this body, my name's so-and-so, I'm of this nationality, this is my profession, I'm this kind of a devotee. tehát ilyen, ez a nevem, ez a nemzetiségem. These are all aspects which make up our false conception of who I am. Ez a sok-sok aspektus, amiből összeáll az a felfogásunk, hogy ki vagyunk. And we're looking for things which can build up this false conception. És mi keresünk olyan dolgokat, amiből ezt a hamis felfogást össze tudjuk rakni. And fortify this conception. És meg tudjuk erősíteni. But the more Krishna conscious we become, De minél Krishna tudatosabbá váltunk, the more detached we become from this false conception. annál jobban elkülönülünk ezektől a hamis felfogásoktól. The less we're looking for external validation from the És external akkor world. annál kevésbé fogunk vágyakozni arra, hogy kívülről érvényesítsék ezt a képünket. So whether he's better or she's better than me at something, it doesn't really matter. És hogyha ő vagy ő jobb nálam, miért számít az? Because I'm finding satisfaction in my relationship with Krishna. Mert én megtalálom az elégedettségemet Krishnával való kapcsolatomban. My ego is satisfied because I'm developing my real ego. Az én egóm az elégedett, mert a valódi egómat That I'm fejlesztem. a servant of Krishna, I'm a resident of Hogy Vrindavan. Krishna szolgálja vagyok.
and I'm a resident of Vrindavan, és a Vrindában lakója vagyok, and that develops. és ez fejlődik. That's where we really find satisfaction. Ez az, amiben igazán megtaláljuk a megelégedettséget. And that allows us to be more detached from the dogfights of this world. És így tudunk megszabadulni a világnak a alacsony rendű, vagy kicsinyes harcaitól. Okay. I thank you everyone for your kind attention. Köszönöm mindenkinek a kedves figyelmét. So we've successfully covered chapters 1 to 7 in summary today. És sikerült akkor összegezve az 1-től 7. fejezetet We will megbeszélni. continue next week, that's Sunday the 20th of October, A jövő vasárnap 20-án folytatjuk with the story of Dhruva Maharaj. Dhruva Maharaj történetével. Also very interesting and instructive, Ez is nagyon érdekes és tanulságos. and I look forward to seeing you all next week. We have, I look forward to seeing you all next week. És várlak titeket vissza a jövő héten. And this is another thing that those who are online you miss out on. Those who are online you miss Hát out. akik csak az interneten nézik, azok ezt kihagyják. Madhupati Prabhu has especially baked cookies for all of those who are physically present. Akik fizikai valóságban jelen vannak, azok kapnak sütit. And who sat through the whole thing. De csak azok, akik végigülték ezt a... So this is the double mercy of Madhupati Prabhu. This is the double mercy of Madhupati. Ez a Krishna dupla kegye. Granth Raj Śrīmad-Bhāgavatam ki, Jai. Shri Shridhani Tai Vijay Gauranga ki, Jai. Srila Prabhupada ki, Jai. Nitai Gaur Premanandi. Gaura Bhakta Brinda ki, Jai.